a számítástechnika, amikor azt nem tudom, de programozással először akkor, amikor 16 éves voltam, és a fater hazahozta a gyárból a PTK 1096 nevű gépét, ami egy Texas Instruments 59, nem is klón, hanem át van csak brendelve, tehát egy T59-et, és arra írtam programot. Tulajdonképpen ez olyan, mint az assembly kicsit, mert ugye a számológép instrukciókat írsz, és van benne még ugrás, meg feltételes ugrás, aztán ennyi, meg címkék, és tulajdonképpen egy assembly like-ba kell programozni, és írtam rá torpedójátékot, a szomszéd gyereket játszottam vele. Aztán ugye 71-es vagyok, engem így kamaszkoromban ért el a 80-as évek, és akkor jött be először az ZX Spectrum egy kicsit előbb, és utána a C64 láz. És az ZX Spectrumot, akiknek volt rá pénzük, azt karácsonyra vettek a gyereknek, vagy volt rá lehetőség. Ugye Magyarországon nem lehetett kapni, ezt mindig el kell mondani a fiataloknak, Magyarországon semmi nem lehetett kapni, Bécsből kellett hozni. És a szomszéd gyerek, a Péter, az kapott egy ZX Spectrumot, és először csak játszottunk, és azt próbáltunk egyszer programozni és játékot írni. Arra emlékszem, hogy felhozta a gépét, mert odalent valami öregek valamit buliztak, feljött a gépével, rákötöttük a mi tévénkre, és elkezdtük írni a programot, akkor áramszünet lett, aztán elkezdtük írni megint a programot, aztán megint áramszünet lett, és kb. 8-szor nekifutottunk, és 8-szor áramszünet lett, és akkor az egészet meguntuk, és valameddig addig eljutottunk, hogy alul van valami űrhajó, és a felső űrhajót löki, még a nevére is emlékszem, Halifax lett volna a neve a programnak, tehát ez itt a rossz áramellátás miatt kútba esett. Ez volt az első dolog. Egyébként tőle eljártunk a főiskolára, a Péter gyerek, ott volt egy klub, ahol egy fiatal programozó srác, most már idősebb nálam, egyetessel körülbelül, ő tartott ilyen programozást, szerű dolgot, amiben a legjobb rész az volt, hogy megtudtuk, hogy a főiskolán, ugye nem volt számítógépünk, a főiskolán volt egy oktatóterem, meg egy kabinet, egy ilyen, ahova be lehetett menni hétvégente. És a főiskolások ott írták a házi feladataikat. És a Győrről van szó, bocsánat, azt nem mondtam, Győri vagyok, és a Győri főiskolán volt 8 férőhelyes oktatókabinet, ez szombat reggel 8 órától délig volt nyitva, és volt a 4 darab HT 1080Z gép, ezen írták a főiskolások a feladataikat, és szerencsére volt 4 darab ABC80, aki a főiskolásoknak nem kellett, ezekhez meg leültünk mi kis középiskolások, vagyis igen. Itt ismerkedtem meg a ADT-vel egyébként, akinek szinte nem volt akkor még gépe, és ott írogattuk a basic játékainkat, meg ilyen loader képeket, meg kellett pixelezni, tehát rendesen nyomtuk az ipart. Egy számítógép, elmondom neked, egy Commodore 64-nek az ára az 10 000 forint volt, mondjuk 8-tól 10 000 forintig lehetett odaadni Bécsben, a floppy egységára az pedig még annál is drága volt, kb. 10 000 forint körül mozgott. Elmondom neked, amikor 89-ben az első fizetésemet felvettem, igaz, hogy nem volt még főiskolám, tehát egy érettségizett bért kaptam, de programozóként működtem, 4200 bruttó forint volt, azaz 3950 forint nettó. Tehát azt mondom, hogy akkor mondjuk, akit lett volna főiskolám, akkor 6000 bruttót kerestem volna, 5000 valamennyi nettót, tehát ugyan jó 2-3 havi bérbe került egy számítógép, meg ugyanannyiba egy floppy. Tehát hihetetlen drága, tehát a legtöbbek számára elérhetetlen volt. És volt 2 dolog, ami lendített a dolgon. Az első szellemi hátterét azt a TV Basic nevű műsor adta, ahol Basic nyelvvel oktatták a népeket. Ehhez volt könyv is. Aztán kiadták Donald Alcocknak az Ismerni meg a Basic nyelvet című könyvét, valamint kiadtak pár könyvet, Ismerni meg a Basic nyelvjárásait. Ezt már nem az Alcock írta, hanem mindenki más az írta. Ebben volt Primótól kezdve, azt hiszem 3-4 gép volt egybefoglalva egy kötetbe, és ez volt és ez volt az összes szakirodalom, plusz a nagyon satnya kézikönyvek, amiket mondjuk kaptál egy Spectrumhoz, vagy Commodore 64-hez. Tehát ahogy internet, ezt megint nekem minden fiatalon, internet nem volt, semmi nem volt, könyveket nem tudtunk vásárolni. És volt akkor voltam én, kérlek szépen, a harmadikos, tehát 80-as, 82-83-ban a Novotrade nevű cég, ami az egyedül ilyen számítástechnikai cég volt Magyarországon, ugye mondanom, ugye azt még megint nekem a fiataloknak nem az volt, hogy valaki gondolt és alakított egy céget, hanem ki volt adva, hogy már pedig kell egy ilyen cég, akkor azt megcsinálta, az kell egy olyan cég, akkor megcsinálta az. Tehát és nem basszák, hanem állami kezdeményezésből jöttek ezek létre. És a Novotrade ez kicsit már olyan mozgékonyabb fürgép cég volt, és ők behoztak, 2 hullámba hoztak be számítógépeket Magyarországra, először Commodore 16-osokat, azt 8000 forintért árulták, a gépet és az alapgépet és a magnót, floppy nem volt hozzá, ebből az én szüleim vettek,
és volt egy második hullám, amikor plusz 4-eseket hoztak be, ami a C16-nak ugyanaz csak 64K memóriával, és az is 8000 forintos hullám volt, és utána se előtte, se utána senki nem hozott be hivatalosan számítógépet Magyarországra. Aztán megtörtént a rendszerváltás, és hoztak mindenféle PC-ket, meg ilyeneket, meg én is még csempészünk be Amigákat később, de az már egy másik dolog. De ez volt az eleje neki. A főiskolán 4 darab ABC80 gép. Ugye, amikor megkaptuk a Commodore 16-osokat, akkor átnyergeltünk arra. Az egy kicsit csalódás volt, hogy nem tud annyit, de a Commodore 64, viszont mivel itthon is lehetett kapni, nagyon elég jó közösség alakult ki belőle. Volt, hogy írtam egy játékot Basicben, egy ilyen helikopteres lövöldözni kellett és zenélt közben, mert akkor már zene volt az én fő tudományom, és abban bele szoktuk írni a nevünket, néha a címünket is. És beírtam a címemet, és jött egyszer csak csengettek, jön egy ilyen nálam 3-4 idősebb csákó, hogy az alapkernet keresi. Én volnék az apukád, nem apukád az? Mert arra számított, hogy amilyen öreg úr, aki így unalmába írogatja a programokat, az készített ezt a programot, és jött. Ebből az kerekedett ki, hogy őt is felvettük az MCB-be, a csapatunkba, és volt még benne a Dávid. A Dáviddal írtunk pár ilyen basic játékot, ezzel, aki pedig jött az Ákos, Naus Ákos, ővel a Nautilus nevű játékot írtuk, meg ami már gépi kódú volt. Meg kell említenem még két dolgot, hogy volt 2 újság, ami foglalkozott számítástechnikával, az egyik a Mikroszámítógép magazin, azt valamiért én nem vettem, lehet, hogy drága volt, vagy nem tudom mi, a másik meg az Ötlet nevű magazin, ami, hát én el nem tudom mondani, mi volt neki a témája, ilyen azt, hogy vállalkozás fejlesztés, vagy vállalkozás támogatás, az túlzás, mert a 80-as években szocializmusban ugye nem igen volt. Viszont havonta egyszer volt egy számítógépes melléklete. És ebben még leveleztem, írtam is, arra emlékszem. Aztán felfedezzük a csokit, és tulajdonképpen akkor a leginkább közepe az egész dolognak az végül is a csoki volt. A Csokonai Vitézművelődési Központ, a Budapest 15. kerület, pont a másik vége a városnak, mint ami Győrből könnyen lehet élni, erre emlékszem. A csoki egyszer feljöttek Győrbe Manóék, és ők hozták az első komolyabb adag stufot a Commodore 16-ra. A Commodore 16-hoz nem igen volt játék, ugye a C61 játékok nem mennek sajnálatos módon, meg hát a hardware tök más, és ezért vadászni kellett. Tehát nagyon nagy szükség volt az elején, és akkor feljöttek Manóék Győrbe, én már nem tudom milyen rendezvény volt az, biztos voltam hivatalos része is, de a második része az volt, hogy másoltunk orba szájba programokat. Ott erről van egy ilyen sztorim az akkori korszellemre, hogy mennyire jellemző volt, hogy volt egy kazettánk, és ADT-vel ültünk egymás mellett, és néztük a stufokat, és beraktuk a kazettát, betöltöttük, és beraktuk az ő kazettáját, aztán az enyémet, és erre a kettőre kimentettük. Ez egy csomó ideig eltartott, meg persze a játékot néha is, amikor már kimentettük, amikor már nem számított, hogy ki tudjuk-e menteni, akkor el is indítottuk, hogy mégis mi az. És ült mögöttünk egy ilyen, hát szakszóval lémer. Egy ilyen idősebb csóka, idősebb, hát 40-es lehetett, nálam most fiatalabb, akkor fiatalabb volt, mint most én. És hogy amikor elindított a játékot, ott nagy érdeklődéssel nézte, nem hiszem, a Dorzi Lemmát játszottuk, és akkor mondta, hogy ha lehetne kérni ennek a listáját. És így mondtuk neki, hogy hát ez nem basicben van, hát ennek nem van a listát, nincs igazándiból. Na jó, mindegy, játszhatunk mással, ha lehetne a listáját, mert nagyon megtetszett neki. És ott voltak ezek kis füzet, kis toll, hogy megjegyzetelni valami. És a harmadiknál meguntam, nyomtam egy rústopreszetet, az a Commodore 16-on belépsz a monitorba, tehát ilyen kis disassembler, quick assembler, monitorozó, és beírtam D100-400, tehát az egész tárat kidisassembláljam, és az egész tár elkezdett így pörögni, és a csávó még elkezdte jegyezgetni, hogy akkor kicsit lassabban akart szólni, azt észrevettem 28. képernyő pörgött, hogy azt nem fogja ő lejegyzetelni, de az egész korra jellemző volt, hogy még az egész lémerek is nem csak játszottak, hanem szerették volna tudni, hogy mi van mögötte. Tehát ő tényleg egy hihetetlen lémer volt, hogy fogalmas sem nem volt, hogy az egész gépi kód, vagy hogy néz ki az egész, de azért mégiscsak valami fajta vágy őt hajtotta, hogy hogyan kell, lehet, hogy egy trükköt el tud lesni, hogyan kell a szép sprite-ot csinálni, vagy hangot, vagy nem tudom mi. Ez jellemző volt arra a korra. Amit akarok mondani, az nagyon fontos, hogy a Commodore 16 az egy nagyon jó kezdő számítógép, meg a plusz 4, mert egyrészt a basic sokkal jobb, mint a C64-nek, vannak mindjárt grafikus utasítások, sőt vannak polárkoordinátás grafikus utasítások, amivel ilyen
nem koordinátát mondanak, hogy honnan rajzolt, hanem megadsz egy host és egy irányszöget. Azzal nagyon szép ilyen spirálokat lehet, mindenfajtákat lehet rajzolni elég könnyen, tehát jó a grafikus, tehát a Basic is valamivel jobb használható, mint a Commodore 64-en, de ami az igazán jó, az a beépített monitor. Amikor ugye mi is elkezdtünk játszani, és mi is kíváncsiak voltunk, ahogy az a lémer, hogy ugyan már hogy lehet olyat csinálni, az ilyen finoman megy, meg scrollozik, meg lő, meg hát Basicben nem lehet csinálni. Mondom, írtunk Basicbe 2-3 játékot, az én leghíresebb játékom Basicben az a Music Helicopter. Ott azt mondom, a Commodore 10 nagyon szerencsés jószág, mert jó a Basic-je is neki, és van benne beépített monitor. Nem például Basicbe írtam egy olyan játékot, hogy bal oldalt van egy helikopter, ha nyomod a gombot, akkor az felfele mozog, ha nem, akkor esik le magától. Szembe jönnek ilyen peci grafikás ellenfelek, és akkor megnyomod a space, akkor pedig lő. És mondom, én nekem mindig a zene volt a fő profilom, és ezért úgy csináltam, hogy a Basic program, miközben csekkoltam, hogy nyomták a gombot, és mi történik, közben a zene lejátszás is ment Basicből. És ugye az van, hogy amikor a helikoptert felfele mozgatod, egy picikét több programnak kell futni, tehát a zenének kicsit más lesz az üteme. Ezt próbáltam ellensúlyozni, de nagyon hamar rájöttünk, hogy nem Basicbe kellene programokat írni, mert abból maximum azt lehet kihozni, amit ezzel a Music Helicopteret csináltam, hogy picit próbáltam időzíteni, és így nagyjából nem annyira veszed észre, hogy változik a zene ritmusa, hogyha nyomod a gombot, és le kell kezelni azt is pluszba. Amikor nem kell lekezelni, ahhoz is írtam egy kis késleltetést. De nem ez az útja, hanem az assembly, a gépi kód. És a Commodore 16-ban a gépi kód írásának a lehetősége, nem is az írás, hanem mondjuk az, hogy egy játékot ki tudsz listázni, az benne volt a gépben. Nyomtál egy roomstop resetet, hogy beírtad egy monitor, volt egy basic parancs, és ott voltál a monitorban, amit Commodore 64-en külön kellett betölteni mondjuk. Tehát nagy kényelem volt. Örökéleteket én nagyon gyorsan kerestünk. Volt olyan, hogy az MCB tag Dáviddal elmentünk ADT-hez, és vittünk neki valami játékot, mert mondom, egy elég szűkös játékot, és vittünk neki egy darab játékot, mert az volt az új játék, ilyen Commando-szeri Legendary, arra is emlékszem, hogy az volt. És ADT persze örült meg minden, és így tél volt, vettük a bakancsunkat az előszobába, és mondta ADT, hogy na, mire hazaértek, Dávid ott lakott a szomszédban, 2 utcával arrébb, mire hazaértek, addigra meg lesz neki az örök élete. Mert olyan gyorsan lehetett öreget keresni. Erre beszaladtam fél csizmába a szobába, roomstop reset, megkerestem, beírtam neki, hogy sok legyen, újraindítottam a programot neki, na tessék, ott van, nem kell keresni. Tehát így ez volt a Commodore 16-nak a nagy előnye, hogy azonnal ott volt benne a gépi kódban. Elég sokan voltak, akik nem is használtak rendes assembler, tehát ami beírd egy forrásba, és akkor lefordítja, hanem beírták direktbe. Én az első zene lejátszomnak a lejátszóját, azt így írtam meg, aztán megírtam azt a rutint, ami elteszi egy tetszőleges címre, átírja, és utána pedig folytattam máshol. Tehát így tényleg így súgy írtad a gépi kódot. Tehát nagyon szerencsés gép volt a Commodore 16. Meg kevés játék volt rá, ergo játékok kifogytak, és utána csak valamit akarsz kezdeni vele. Hát az első játékot, amiket kaptunk, az úgy nem is tudom honnan jött, viszont voltak olyan arcok, akik játékot pénzért árult. Hogy azt tudtuk, hogy léteznek kazetták, gyári borítóval, meg mindennel, amit rengeteg pénzért meg lehet vásárolni, nyugati pénztárcára voltak szabva. Hát az olyan hogyha valakinek volt egy kazettája, akkor sokat mondok, ugye kimentek, vettek a szülei gépet valahol, és kaptak hozzá vagy olcsón, vagy rátukmálták, vagy kaptak hozzá így csomagolva valamilyen kazettát, vagy azt hiszem a Commodore is adott, ami az Punchy volt az a játék, amit adtak hozzá, valamilyen kiszerelésben lehetett kapni a gépet. Na mindegy, ezt mindenki más volt, tehát persze tudtuk, hogy ez, azt tudtuk, hogy illegális, viszont azt is éreztük, hogy azáltal, hogy levássuk, hogy senkitől el nem veszünk semmit, mert végül is úgyse fizettünk volna érte. Akiket nagyon nem bírtunk, azok, akik pénzért másolták a dolgot, ebből rengetegen meggazdagodtak. Amikor mondtam, hogy Győrbe jöttek manóék, ők is ilyen célzattal jöttek, aztán nekünk nem sikerült árulni pénzért, mi szépen fogtuk és anyúltuk tőle, összevaragoztunk fel, és odaadtam már ingyen, tehát ő rá úgy nem haragudtunk annyira. Ez volt a másolás, és akkor ugye kialakult egy sport, hogyha valaki véletlenül hozzájutott, mondom, egy darabot hoztak, volt mondjuk az unokatestvéremnek, egy lány unokatestvéremnek az osztálytársnőjének vett +4-et, és elterjedt a hír, hogy ott van egy új program nála, és elmentem hozzá, vittem persze megfelelő cseralapot, és elkértem tőle, és megrakoltam otthon. Tehát ez volt az útja annak, hogy új stufot szerezzünk. Meg aztán persze, amikor már
elég sokan voltak, azt hiszem Olaszországba tértem még a plusz 4 nagyban, meg elkezdtünk swapolni, kazettákat küldözgetni, akkor már ez gyorsabban ment. De az elején mondom, az is érdekesség volt, hogy az is létezett, hogy eljött hozzám az arc, hogy csak úgy megnéz engem, hogy kiírt ezt a fredetikus basic programot, ami helikopterekkel lövöldözés, meg zenél is. Szóval krakkoltunk, voltak egyszerűbb dolgok, voltak bonyolultabb dolgok. Arra emlékszem, hogy a Tom sokáig nem volt meg, az egy ilyen 200 nem tudom hány pályát mond, végül is hát egy ismétlődik, mert minden, akkor is nagy hatalmas pálya volt a 12 kilobájthoz képest, amennyi a felhasználónak a rendelkezésére van, eltelentömték már mindenfajta lyukokat is eltömtek programmal, és az nagyon sokáig nem volt meg például, és azt minden sejtettük, hogy azért, mert az tele több mint az egész tárat, hogy nem lehet leállítani annélkül a gépet, hogy ne sérüljön a program, és nem tud lemásolni. Aztán én nekem az öcsém leverte a tévitetéről a magnómat, és akkor azon érdekes lett, hogy nem lehetett lestopolni, mindegy, vettünk egy másik magnót, és a Szoboszlai Gyula bácsi, aki a Szoboszlai Szabi rádióamatőr, azt hiszem világbajnok is a gyerek, ő neki az apja, ő a Lloydba volt ilyen, ott a helyi műfháza volt ilyen hardveres, és ő csinált nekem ilyen két magnós átjátszót a 2 Commodore magnóval, az egy nagyon szuper szerkezet volt. A Dávid, aki az MCB-ben csapattársam van, az nekem osztálytársam volt a suliban, úgy alapítottuk az MCB-t. És az, hogy hova küldtük a kazettákat, hogy kivel csereberéltünk, ezt már nem tudom mondani. ADT-vel ott találkoztam, ADT a főiskolán találkoztam, mert azért ott, akik érdeklődtek a dolog iránt, azért a főiskola, a középiskolák körül gyülekeztek, és amikor indult ez a tanfolyam a főiskolán, akkor, amit a Viola Tomi tartotta, indult ez a dolog, akkor akik érdeklődtek iránt, azok ott összegyűltek. És ilyen helyeken. Aztán volt valami vagongyáras tanfolyam, arra emlékszem, hogy a vagongyárnak a oktató termében a Dunakapu téren oda jártunk, hát ott körülbelül semmit nem tanultunk, de lehet, hogy ott is felszedtünk egy-két embert. Illetve hát még olyan is volt, az, hogyha valaki ment a buszon, honnan lett egy Commodore 60 éve 16-tal, megszólítottuk, beszélbe állítottunk fel, és onnantól haver volt. Ez olyan volt, mint hát a fiatalok már se tudják, hogy milyen, amikor régen volt internet, és csak pár embernek volt e-mailje, és akinek e-mailje volt, az legalább egy ilyen egyetemi kutató volt. Tehát akinek e-mailje volt, az mind 5 csillagos gyerek volt, most minden trollnak van e-mail címe, 3 is. Valahogy eljutottunk a Csokiba, és ugye ott az meg egy epicentrum volt a közösségnek, ott megismertünk Komigától, elkezdve Petrov, nem is tudom ki, akkor még Győrben voltunk. Az ADT az, ugye akivel együtt kezdtük, ő 93 körül költözött le Pestre, én 2001-ben költöztem le Pestre, többek nem is tudom, hogy szépen lassan szivárogtunk, ugye, mert hát ADT is maradt először ilyen programozó, aztán grafikus designer, én is maradtam programozó, nekünk sokkal nagyobb esélyünk volt Pesten. Csak érdekességképpen én Győrben eljutottam a szakma csúcsára, amire egy Enterprise-be lehet jutni, a textilgyárnak voltam az IT vezetője, és ott azt hagytam ott, 3 éves IT vezetőséget hagytam ott, pontosan hívott a Greg, a szegedi Greg hívott a Nokia-ba, hogy mobiltelefonos játékokat csináljunk. Mondom, ez milyen jó, és az akkori 60-70 ezer forintos fizetésemet hagytam ott a Nokia 200 ezer forintos fizetésért. Tehát a Nokia-ban egy utolsó futószalagos programozó 3-szor annyit keresett, mint egy IT vezető Győrben. Hát ezért költöztem Győrből el. Azért annyit nem jártunk a Csokiba, mert mégiscsak 100 km-re nem volt saját autónk, mondom, a város másik végén volt, kicsit ilyen nehézkes volt, de hát a lémereket nem szerettük akkoriban. Valahogy volt egy ilyen lémerellenes hangulat. Ugye lassan mindenkinek volt számítógépe, és hát aki nem tudott vagy programozni, vagy rendesen rajzolni, vagy legalább zenét írni, azt így nagyon lenéztük. De azt, hogy Csoki, ezt a zár dolgot nem tudom. A Csokiról csak egy ilyen emlékem van, hogy eljöttem, azt hiszem a volt barátémat látogattam meg, mert ő főiskolás lett, én meg nem, és csak úgy lejöttem Pestre, meg tudtam, hogy van Csoki este, és akkor elmentem a Csokiba este, és ott beszélgettünk minden, és akkor néztem az órámat, jó, most mennem kell, mert sosem nem érek haza. És akkor mondta a Bumbi, aki ott lakott közel, gyere aludj itt, nálunk kell leszel. És akkor másnap is elmentem a Csokiba szombaton mondjuk, és akkor mondtam, hogy hát
van, akkor mondta a Kosír, hogy végül is nekem születésnapom van ma, de ott tudtok aludni. Sőt, hát gyertek a születésnapomra, miért hülyeskedünk, mit hülyeskedünk itt. És akkor elmentünk a születésnapjára, na a Kosír születésnapja. Kosír születésnapja, KNM és jó magam, elmentünk Kosír születésnapjára. Azzal, hogy én majd ott alszom, KNM, meg majd születnapozunk. És arra hiszem, hogy befeküdtünk, egy ilyen 1+2 félszobás panellakás volt, befeküdtünk a nagy szobába a tévé elé, MTV ment, néztük a jó kis klipeket, meg trécseltünk közben, egész nap csokiztunk, vagy nem tudom mi, kicsit lazítottunk. Esetleg sör volt a kezünkbe, esetleg a teljesebb kép kedvéért. És a Kosír meg fogadta a vendégeket. És ez úgy nézett ki, hogy meg volt hirdetve, mit tudom, hétre a buli, de 6-kor elkezdődött, jöttek a vendégek. És 7-től éjfélig az volt, hogy 2 percenként csengetnek. Jöttek 3-an. Szevasztok, vetközetek le, ilyen tél volt vetközös. Aztán elmentek 2-en. Megint csengettek, jöttek 4-en. Megint csengettek, jött egy, megint csengettek, jött 3, közben elment 2, és az előszobában ilyen traffic jam alakult. Mindenki taposott egymás ennyi hátán, volt, aki ment, volt, aki jött, de arra emlékszem tényleg, hogy az egész lakás nem lehetett mozdulni. Akkor elgondolkozott, hogy menjünk ki a WC-re, nem menjünk ki a WC-re, mert akkor soha nem jutunk el a konyhába. Vagy mondom, hogy sima panellakás volt. Ki tudtunk nagyon ezen a konyhába. Hát ott sem volt semmi, ott is tumultus volt. És nagyon ezen bejutottunk egy tiltott szobába, volt egy tiltott szoba, közben a Kosír barátnő az hányta a WC-be, mert azért sem tudunk oda menni, ahol volt 2 ilyen kicsit nagyobb bacska lány nálunk, és ők ott beszélgettek, és ott velük beszélgetünk, és ők onnan indultak 5-kor indultak dolgozni. Tehát, tehát nem csak csoki volt, hanem voltak ilyen, hogy mondjam, ilyen fajta dolgok, és Kosír azért elég központja volt a társaságnak. Másik Kosír dolog, Kosírnak volt egy 1002-es, vagy valamilyen ladája volt neki, a szövet kilátszódott a gumin, ugye mondom, ilyen 17-18 évesek voltunk, épp hogy volt jogosítványunk, és a Hegyalja úton mentünk felfele, én ültem elő, mert én voltam a legmagasabb, hátul Csuri, nem valami ilyesmi arcok. És egyszer csak a csúcsforgalomban, ilyen pénteki csúcsforgalomban, ugye mentünk a csoki fele, vagy nem tudom, valahol mentünk, a kocsi leáll. Néhány rugott, és leállt. És ültem a Kosír mellett, és senki nem szólalt, így ment a rádió, és akkor kérdeztem az Attilát, mert tudtam, hogy hülye. Kérdeztem, hogy hát így, most ez baj, ez nem jó, ugye? Most baj van. És akkor mondta, hogy Mondom, mi a baj? Hát így kifogyott a benzin. Mondom, oké, frankó. Akkor most mi lesz? Azt mondja Kosír, hogy hát az van, hogy be kell tolni a Hegyalja úton felfelé, és ott van alul egy benzinkút, és van 1500 forintom, azt eltakolhatjuk. Vagy esetleg valaki még beszáll, akkor ennek örülök. És elkezdtük tologatni a csúcsforgalomba felfele a Hegyalja úton a szövet gumis ladát, és beszálltunk, és elmentünk, és utána elmentünk dolgunkra. Tehát ő volt a Kosír, mint intézmény, illetve a Kosír az engem úgy megtalált, hogy ugye én zenéket csináltam, én kevesebb programot írtam és több zenét, ő meg naponta írt egy játékot, vagy nem is tudom, én időközönként írt egy játékot. Ő olyan sok játékot írt, és akkor abban csináltam zenéket, és ő el is adta a Novotrade-nek, aztán vagy kapott érte pénzt, vagy nem. Olyan sok játékot írt, hogy valamelyik játékja, amikor betöltött kazettáról, mondjuk ugye eltelik egy 5-6 perc, mire betöltődik, tehát jó sok idő, akkor hogyha nem Space nyomsz, hanem resetet, akkor egy másik játék jön be. És hogy senkinek nem mondta, csak a beavatottak tudták, hogy a 2 játék van az egy kazettán, úgymond. Az import az nem volt túl, mert volt egy közösség, akik hát a szenerek azok odaadták egymásnak mindegyik, ami volt. Nem volt kérdés, hogy lemásol. Olyan, hogy valaki nem mások le valami dolgot, mondjuk akkor nem mások le, hogyha totálisan lémer, és tőlem akarja a kezdőszertjét, akkor is feltűnik 1-2, aztán mennyi fiam csencsei másokkal, nem minket basztassál, hogy mondom, lémerelens hangulat. Volt valamennyi, azért valamire megtűrtük őket. És aztán felvettünk olyanokat a csapatokba, akinek csak az volt a dolguk, hogy swappoljanak. Általában ezek olyan emberek voltak, akik mondjuk központi helyen laktak, vagy jó helyen laktak, meg esetleg tudtak egy-két nyelvet. A Ben of Souls brigádot úgy vettük fel, hogy abban a házban lakott, amelyikben én, és az anyáink azok haverok voltak, és tudtam, hogy a Bence az beszél a spanyolul, angolul, meg ilyen jó kis ilyen marketinges gyerek, aztán most valami ilyesmi dolgozik, és akkor nagy erre levelezés, ő megörült, hogy tudott levelezni spanyolokkal, angolokkal, mindenfajta népekkel, és nagy üzemben csinálta a dolgot. Ez volt.
Ami még ugye nem volt internet, nem voltak BBS-ek, ugye voltak BBS-ek, amit egy telefonvonalon fel lehet hívni, akkor az volt egy probléma, hogy nagyon drága volt a telefonálás. És ezért leginkább borítékba küldtük először a kazettákat, aztán lemezeket, ugye Amigás korszakban. Azzal meg egy gond van, kellett rá az a bélyeg. Hát, és akkor voltak mindenfajta trükkök, van, aki leviaszozta a bélyeget és kérte vissza. Az egy általában, rá volt, hogy stems back, ez volt a jelszó. Nem tudtuk angolul, az volt az első angol szavunk, a stems back. De azt még bélyeget vissza kell küldeni. Leviaszozták, ugye rápecsételtek, nem fogott, és felhasználni újra a bélyeget. Aztán ADT-nek volt is emiatt ugye a postával, mert ő meg azt csinálta, ilyen 40 filléres bélyegeket rakott Honoluluba, tehát a töredéket nem fizette ki, a posta felvette. Én nekem pedig volt egy trükköt, azt én fejlesztettem ki. Az anyám az a biztosítónál dolgozott, Hungária biztosító, egy biztosító volt. Azért mondom, hogy a biztosító, nem egy biztosító volt. Volt két az állami, voltak a lakás, a Hungária meg az autó. És hozott haza valamiért egy marék borítékot, amin volt díjelőleges, a bélyekén díjelőleges ilyen nyomtatás. És gondoltam, hogy miért ne, és Szegedre küldtem Gregnek egy flopit, vagy valamit, és akkor még arra is emlékszem, olyan vicces szöveget írtam, hogy mint ilyen postaszolgálati ügy lenne a dolog, hogy ilyen biztosítási ügy lenne. És elküldtem neki. És én baromi gyorsan visszaérkezett a válasz, egy olyan borítékba jött Szegedről, feladó Szeged postaigazgatóság, és nem az volt, hogy jelöleges, hanem hogy postaszolgálati ügy. Egy ilyen bélyeg volt rajta. Onnan jó, most lebuktam, megyek börtönbe, anyám hozzá majd a fix szalámit. És kibontom, hát csak Greg írt vissza. Szóval ez volt. Aztán, amikor elfogyott anyámnak a borítéka, nem hozott többet, hogy máshol ment dolgozni, akkor nyomtattam én magamnak. Akkor kezdtek a lézerprinterek jönni, és azon egy gyönyörű díjelőleges borítékot lehetett nyomtatni. És azzal nyomtam. Azt meg nem mondom, hogy kezdtünk kapcsolatba. Valószínűleg a Csokinál futottunk össze, vagy hát a Stufokban mindenki beleírta a nevét meg a címét, és azért, hogy valaki valamit csinált, és ami láttuk, hogy például plusz 4-en mi voltunk először, akik borderre írtak, az egy nagy izé volt. Hát nem volt technikailag kiforrott, de volt egy csóka Pesten, a Nagy Tamás, Hardworks, aki szintén, és akkor így izéltünk, így ilyen alkudoztunk vele, azt hiszem levélbe, mert ő velem akkor leveleztünk, hogy na, mutasd meg, te hogy csináltad, az ő megoldása tökéletes volt, amilyen kicsit béna volt, de így tehát, hogyha egy ilyen dolgot látom, hogy valaki ír a border, és abban benne volt a címe, akkor csak már írtunk neki, hogy szavasz haver, valami, vagy küldjék kazettát, és hogyha azonnal küldték kazettát pár stuffal, akkor ami ráadásul tudtad, hogy te törted meg, és teljesen új, akkor az egy jó pont volt. De mondom, ezt a részét én annyira nem csináltam, mert már kifejlesztettünk lémerekből, átképeztünk swappereket, és ott egészen megálltak őket a népek. Azért egy dolgot még el kell mondanom, hogy azért ha a játékokat azt meg is osztottunk nagyjából egymással, általában, aki nem volt nagyon lémre, annak odaadtuk, azért a stuffokat, amiket csináltunk, tehát így forrásprogramokat, vagy trükköket, azért azt annyira nem. Én például írtam 2 zeneszerkesztőt, és azt nem osztottam meg kvázi senkivel. Azt a Valér kvázi, vagy lehet, hogy ő nem végben is, hogy valaki ellopikálta. Persze az zenét nem tudott vele csinálni szerencsétlenje, de az, tehát akarom mondani az egésszel, azt akarom mondani, hogy tehát ilyen knowledge sharing az nem igen volt. Azon kicsit úgy ültünk a tudásokon. Ugye az internet korában ez így hülyén hangzik. Illetve hát azért is ültünk rajta, mert jó, addig ültünk rajta, amíg az első stufot ki nem adtuk azzal a trükket. Ha egyszer beírtál borderre, akkor a másik megnézte, hogy hogyan csináltad, és akkor meg volt neki is a dolog. Tehát tulajdonképpen az elején tartottuk vissza egy kicsit a dolgokat. Tehát nem kicsit úgy játszottunk a tudással. Aztán ahogy egyre úgy azért ezzel kell mondani, az ilyen emberek, mint ADT, vagy én, vagy bárki, ugye ADT meg főleg ő benne volt egy szereplési vágy is. Mondjuk, amíg hogyha egy játékot megrakoltunk, én megrakoltam, aztán vagy csináltunk neki crack vagy nem. De ADT-ben volt egy szereplési vágy, ő csak beleírta valahova, hogy ha más nem a szerző rovására, de hogy Cracked by ADT, azt be kellett írni, mert ő ilyen büszke volt a brandjére, vagy nem is tudom, hogyan fogalmazzak. És ehhez később az is hozzátartozott, hogy csináltunk diszkújságot, vagy lemezújságot. Először persze papírújságot csináltunk, az úgy indult a Sledgehammer. Az nem is tudom, ki találta ki. Aztán felszedtünk egy lémert, vagy lémer volt az, azt hiszem adta Krisz, mert
olyan flopja volt neki, ez már Amigás korszak volt, egy olyan flopja volt neki, ami a write protection nem érzékelte. Tehát ha be volt húzva a write protection, ha nem, az ő gépével lehetett ráírni, ezért a Chris az egy hatalmas vírus tenyészet volt tulajdonképpen. És ő neki a faterja az nyomdász volt, és volt neki nyomdája. És mivel a Chris hát így haverságba keveredett velünk, kicsit olyan érdekhálásság volt ez részünkről, hát az nem volt egy hülye gyerek, jó fej volt a Chris, és nem volt hülye gyerek azért. De hát jó kaporra jött, hogy van neki nyomdás, és kitalált, hogy csináljunk egy újságot. És akkor mindenkit elmentünk az összes haverunkhoz, aki vagy abban a csapatban az kötelesség volt, csapatannak kötelesség, csapaton kívül dicsőség. Elmentünk Macékhoz. Macék a május 12-ben voltak, akik a főiskolán szerveződtek. Hozzájuk elmentünk, hogy kértünk cikkeket, és emlékszem, az első szlécs, amely a papíron jött ki, az egyik osztálytársam rajzolta a borítót, jól rajzolta Chelsea, Landi, ő rajzolta a borítót, és volt egy olyan kis hibája annak az első számnak, hogy a spacinget az úristen nem találtuk meg a Venturába. A Ventura az nem olyan volt, mint most, hogy kijelölt, hogy ezt a szöveget, és azt mondott, hogy piros legyen, hanem azt mondott, hogy piros, és utána jelölt ki a szöveget. És az, hogy a spacing hogyan legyen az egyes szavak között, azt sehol nem találtuk, ékezetek az nem voltak, az soha nem is volt, és ebből az lett, hogy az egész kicsit összefolyós volt. És amikor ADT a második számon dolgozott, ő intézte a nyomdát, a Chris-szel, meg ő venturázott, mert ő már dolgozott. ADT idősebb nálam, én még iskolába jártam, ő is már dolgozott, és úgy fért hozzá PC-khez, Venturához, ilyenekhez. Hát ő tördelte. Néha ott voltam mellette, és együtt izzadtunk rajta. És csak azt akarom mondani, hogy a második számnál azt hiszem üzent anyámnak, hogy megvan. Most nem vagyok benne biztos, hogy ez vagy az első turbo volt Commodore 16-ra, vagy a Venturában megtalálta a dolgot, de lehet, hogy mind a kettő, hogy anyámnak üzent, hogy megtalálta, megvan. És akkor én értettem belőle, hogy végre megtalált, hogy hol a turbo lehet átállítani a spacinget, mert annélkül egy csúnyán nézett ki az újság. Így történt. Aztán, amikor jött az Amiga, és mi kitaláltuk azt, hogy az Amiga már elég erős ahhoz, meg eléggé kompakt, vagy elég jó formátum egy diszkújság, hogy ADT lekódolta a Sledgehammer-t Amigára, és kijött belőle nem tudom hány szám, 1, 2, 5, 6 szám, és addigra én is befejeztem, én meg megcsináltam PC-re. Én nekem az a diplommunkám, valaki egy győri főiskolára megtalálja a könyvtárba Diskmagnek a forráskódját 680 oldalon keresztül, a eszembe listát, ami azért is jó volt, mert ugye adott egy kis súlyt neki, mert nem tudtam, hogy mit írjak a izére, most mit lehet írni egy diszkusságra, vagy bármiről. Így történtek a diszkusságok. Ugye aztán Gáborca, azt hiszem a Sledgehammer volt előbb, vagy körülbelül egy időben, mondjuk egy ide, szerintem Sledgehammer előbb volt, a Gáborcáik elkezdtek a gurút csinálni, amit Gáborca C-be írt a programot. Hát őt ezzel halálra szekáltuk, hogy milyen rendszerbarát, meg hogy milyen dolog már egy C-be írni, amikor ott meg lehet csinálni assembly-be is, ami gyorsabb lesz. És azt el is kell mondanom, hogy a Sledgehammer az technikailag erősebb is volt. Tehát már amennyire egy diszkújság, ugye ki kell rakni egy képet, menüt, aztán lapozgatni kell jobbra-balra, cikket lapozgatni kell jobbra-balra, de mondjuk amíg a guru az nem tudom, hogy nézett ki a lapozás, azt hiszem úgy, hogy lement és visszajött, úgy nézett a lapozás, addig a Sledgehammerbe ADT úgy akarta megírni a lapozás, ezt mondta nekem, hogy így volt egy látszókép, és a következő kép az így betolta volna. Látja a kamera? Okay. És ő elírta a számokat, és úgy csinálta, hogy a következő kép az így duplán gyorsan jött be, és az alsó még éppen csak kifutott, és ez egy tök jó effektet csinált, mint egy ilyen kis, tényleg nagyon jó lett, és ezt meg is hagyta, amit én leimplementáltam, ezt a kis hibáját, leimplementáltam PC-re is. A PC-s Sledgehammer az érdekes állat volt, mert ugye Amigára ott volt, hogy az Amigás Sledgehammernek a kódja az azt hiszem 3-4 sor körül van, ha jól emlékszem vissza. A PC-s meg olyan 7-9 ezer. Azért mondom 7-9 ezer, mert írtam egy második verziót belőle. És amit nekem tudni, amivel én többet kódoltam, az, hogy tettem bele egy CGA emulátort, akkor még a Herkules monokrom kártyák voltak divatban, néhány embernek volt CGA-ja, viszont jól lehetett emulálni a CGA-t Herkulesen. Tettem bele egy CGA emulátort, tettem bele egy képkonvertert, egyébként az ADT-nek az ötlet alapján.
hogy hogyan kell, akkor volt a Deluxe Paint divatban, és abban a stencil technológiát, hogy a egyik szürke az ilyen ritkás, pöttyös volt, és minél sötétebb volt, annál sűrűbb volt. Én ezt megírtam a konvertert, ugyanek le kellett konvertálni minden képet fekete-fehérre. Aztán tettem bele egakép megjelenítőt, végakép megjelenítőt, tehát a PC-re kicsit már akkor is éreztem, hogy ez más világ, mint Amigán, hogy megírjuk egy gépre, vagy nekem meg kell írni a sokfajta platformon, legalábbis a gép megjelenítőt. Az újságban, amit írtunk, az legfőbb, a gerincét az egy party riportok képezte, meg a party beszámolók. Úgy akkor nem volt internet, tehát hogy partin mi történt, azt vagy innen tudtad, vagy igen, innen tudtad, ennyi. És azt a BBS-ekről lehetett tölteni. Tehát ez volt tulajdonképpen, hogy mondjuk a weboldalak, vagy igen, végülis egy elsőleges információforrás voltunk. Igen, mert végülis egy partiról, hogyha valami kijött anyag, akkor volt egy hivatalos lista, meg kijöttek a parti stúfok is, amit ott helyezett demók, amennyi ráfért, vagy nem is tudom, hogyan, azok, hogyha ráfértek, ilyen 4K, 64K, azok nagyjából ki tudtak jönni egy-két lemezen, az egész lemezesek azok értelemszerűen nem, és akkor ott voltak demók, de ilyen beszámolók, meg ilyenek, azok ugye kvázi utána készültek, és ott el tudta olvasni a széles közönség. Meg hát aztán voltak benne, emlékszem, a Parádi táborról volt egy egész jó képsorozat, azt a videósok értékelni fogják, az volt, hogy ugye akkoriban a digitalizáló kártya, már a hangdigitalizáló kártya, és hát most én beszélek hangdigitalizáló kártyát. A hangdigitalizáló kártya az, hogy valamit mondok, és bemegy a számítógépbe. Tehát akkor számítógépben nem volt mikrofon, beépített mikrofon, meg line-in, meg ilyen hülyeségek, ahhoz külön digikártya kellett, és az ilyen, hát vagy drága volt, vagy fizika, vagy nehéz volt kivitelezni, igen, végül drága volt. A képdigitalizáló kártya az pedig ilyen elérhetetlen álom volt. Emlékszem egyszer, amikor az Amiga 1000-es hozták bemutatni Győrbe a színházba, és ott hoztak egy képdigitalizáló kártyát, és ugye ott volt a helyünk ADT-vel, és ott volt egy Amiga, azt hiszem Amigához volt rákötve, nem C64-re, valamilyen gépre rá volt kötve, és ott szenvedtünk, hogy értelmes képet digitalizáljuk magunkról. Ott volt egy kamera, és ott dugtuk az arcunkat be, de ilyen szemetes minden lett, és akkor jött valami híres ember, és felkapcsoltak egy reflektort ott a hátunk mögött, és akkor hirtelen lett fény, hirtelen jó lett a kép, gyorsan lőttünk magunkra egy-egy képet, és az ilyen hatalmas, ilyen ezt beletesszük a következő demóba, mert ilyet senkinek a saját képét beletenni, hát az ilyen unikum volt. Aztán nem tudom, mi lett vele. Nem tettük bele végül, mert nem tudom, elkeveredett a kép, vagy ilyesmi. Na azt akarom mondani, hogy ugye képdigitalizálás. A Parádon valakinek volt egy videófelvevője, ami hozzá volt kötve a Amigához, és meg tudtuk csinálni azt, hogy felvettünk videót, és tudtunk kockázni a képeket. És ugye, amikor kockázod egy videónak a minőség, akkor nem ilyen volt, hogy 720p vagy 1080p, nem ilyenek voltak, hanem elég ratyik voltak, de egy diszkújsában meg tök jó volt a méret. És úgy csináltunk jó fotókat, hogy szépen kikockáztuk a videóból, és úgy lettek olyan jó fotók Parádról az adott diszkmekbe. Erre tisztán emlékszem. A Sáj akkoriban, ugye ő is a guru körül kezdett lenni. A Sáj akkoriban, igen, erre emlékszem, hogy Győriek Budapesten című fejezet, ugye lejöttünk Pestre haverokkal izélni, és akkor hol aludjunk. És azt mondja a Sáj, hogy hát végül is ő őriz egy boltot este 6-tól reggel nyitásig, 7-8-ig mondjuk, hogyha megírjuk, hogy jól viselkedünk, nem lopunk el semmit, meg nem törünk össze semmit, akkor ott simán lehetünk, sőt, hát ott vannak gépek, azt lehet, hogy használni is. Persze azt, hogy vissza kell szépen terítőt, úgy, ahogy volt, hogy mert már a főnök nem biztos, hogy nem kérdezte meg, de hát jobb a békesség, nem kéne ezzel terhelni, hogy győri gyerekek lejönnek ide most játszani. Na és akkor így el voltunk ott este, cserélgettünk, szeppelgettünk, dumáltunk, minden, talán még valamit alkottunk is, és akkor az volt, hogy arra készítünk, hogy reggel 8-kor menni kell, már egy 7 óra volt, már én nézek az órák, hogy lassan menni kell, egyszer csak megérkezett a főnök. Akkor eljátszottuk, hogy jaj, Sáj, hát jó, hogy megláttunk, már csak éppen beugrottunk, már megyünk is, mert el kellett azt játszani, hogy egy 10 perccel érkeztünk, és megláttuk Sájt, hogy milyen jó, hogy itt van, és majd jövünk, mert úgyis akarunk vásárolni flopit, vagy valamit, hát ha kinyitok, akkor milyen jó lesz ezt neked játszani. Illetve volt még egy olyan,
Petrov az egy nagyon szerencsés ember volt, a Fadrosz utcában lakott, Móricz Zsigmond környéken lakott, és ott ő lakott a második emeleten, és lement, átment az utcán, és ott a videótékában dolgozott. Tehát az utca túloldalán dolgozott a videótékában, és amikor úgy volt, hogy nála alszom, akkor mondta, hogy hát most nem tudunk aludni, mert ő neki dolgozni kell esti műszakos, de menjünk oda. És akkor ott bulisztunk a videótékában, ott volt egy Amigája, és arra emlékszem, hogy írtunk egy zenét, ami tök jól megcsináltunk, minden jó volt vele, csak egy nehézség adódott, hogy valami címet hogyan adjunk neki, és elhatároztuk a legkreténebb videónak a címét fogjuk adni neki. És így lett ebből Rákember a Marsról. Ez elég kretén volt ahhoz, hogy modul címet viselje. A Parádi tábor, csak azt hiszem egyszer vagy egyszer kevésen voltam. Azt nem tudom, ki szervezte, az Juditov Kovács is benne volt, azt hiszem, a Kecskemét, Sáj is ott exponálta magát, Sáj mindenhol exponálta magát, az minden ott volt. Szóval ott volt, és akkor úgy el voltunk bent. Az úgy zajlott, inkább azt mondani, hogy mi történt ott. Oda mentünk, szereztünk valami placot, ahol tudunk majd aludni, vagy valahogy letettük a batyunkat, a gépet megkitettük asztalra. És akkor vagy az asztalnál nyomtuk az ipart, cseréltünk, volt, aki programozott. Én egyszer írtam egy zenét parádon, egy swinget. És az alapot csináltam meg. Ezt az alapot csináltam, és mindenkinek tele volt vele a burája, mert hangosan csináltam, nem volt még ilyen jó fülhallgató, mint most, hogy felteszed, és mindent ugyanúgy hallasz benne, meg hát így történt. Tehát a hangfalon írtam a zenét, és mindenkinek ki volt vele a bugyra, hogy hagyd már, hogy csinálj valami dallamot, vagy valamit csináljál, mert ez így őrítő, hogy csak a dob meg a basszus egész tinc, mint ha valaki bőgözött van, tinc, ilyen ez ment. Tehát ezt csináltuk bent, aztán akkor kicsit melegünk lett, akkor kimentünk vízipisztolyozni. Vagy akik ki voltak vízipisztolyozni, azok meg bejöttek, és kirángattak egy embert, levízipisztolyozták. Emlékszem Gáborcát, az Gáborc az mondjuk utánam lett, hogy engem kirángattak, levízipisztolyoztak, én is vízipisztolyoztam, Gáborcát kirángattak őt is, és akkor egyre többen lettünk kint, és amikor kint mindenki vízipisztolyozott, mert akkor megint bementünk. Tehát körülbelül így nézett ki a dolog. Aztán volt valami kompó is, megettünk, ittunk, meg bementünk Kecskemétre is bulizni. Nem tudom. Hát ugye az volt, hogy 8000 forintért megvásároltuk a Commodore 16-ot Magyarországon, a plusz 4-et. Van, aki hozzájutott szürke importból, vagy használt, ugye olyan is volt, hogy valaki megvásárolt egy gépet, nem tudom, mire használni, és akkor ezt megvette kéz alól. Meg olyan is volt, hogy cégekhez hoztak be Commodore 64-eket, mint számítógép, futottak rajta még egyszerű kis programokat. Nálunk a Győri Textilben is futott rajta egy kalkulációs program, ami a bér és az anyaghányadot kalkulálta össze egy ilyen valamivé. És arra emlékszem, hogy ez utolsó között volt, amit kiváltottam rendes PC-s programmal, mert valami olyan nagy tudománynak vélték azt, hogy nem ismertünk hozzányúlni, működött, és azt csinálták a csajok, hogy a kontrollerek, hogy tudták, hogy a számítógépben, a Commodore 64 programban valami régi bérköltség van benne. És azt csinálták, hogy mostani anyagköltséget, azt learánypárosították az akkori anyagköltséghez a bér mellé, kiszámolták a számolást, és visszaszorozták, hogy megkapják a béranyag ilyen komplett költséget. És amikor végre oda jutottam, hogy tudok vele foglalkozni, eleinte nem volt emberem, utána csak 3, és amikor megvolt 3 ember mindent nagyjából, hogy rendben raktunk, és volt egy kis idő velük foglalkozni, akkor megnéztük azt a programot, és 5 soros program volt körülbelül, és a csajok tudták is a képletet, tehát így féltek tőle, annyira szentnek tartották azt a képletet, hogy betöltötte a programot, beírtam, hogy listázta a programot, és ott látta, hogy 10, A egyenlő, B egyenlő, tudta, igen, ezt így szoktuk, igen, ezt így kell számolni, tudták. És akkor onnantól C64-et le tudtuk selejtezni, vagy kidobni, vagy valami ilyesmi, és sok cégnél történt ilyen, tehát C64-hez hozzá lehet tudni egy vállalati úton is. De átjött az Amiga. És ugye már mondtam, hogy a színházban volt egy ilyen, a Győri Színházban volt egy Amiga bemutató tulajdonképpen, hát le voltunk ide, hogy mit tud az maszk, ugye mi azzal szenvedtünk, hogy ilyen pixelekből a borderre meg a papírra ilyen hurkát csináljunk, azért nagy szám volt, hogy a border és a papírnak a színét változtattuk, hogy minden sorban más szín van, és akkor ilyen hurkák rajzolódtak ki, pedig az a háttérszín csak minden sorban más, az olyan nagy effekt volt, nem volt a effekt, de az effekt volt. Az Amiga meg azt tudta, hogy annélkül, hogy a processzor bármit is csinált volna,
nem az, hogy a színét változtatta, hanem új képet kezdett, egy teljesen új képet, egy másik képet, és a Deluxe Paint-et lehetett letolni a DOS alól, meg elindított egy programot, és hogyha nem ablakos program volt, hanem screenes, akkor volt egy külön screenje neki teljesen más felbontásban, az egy ilyen technikai csoda volt. Hát oda voltunk az Amigától, és kiderült, hogy az ára sem veszélyes. Azt hiszem, hogy olcsóbb volt az Amiga 500, mint a Commodore 64 vagy 16 a floppyval együtt. Tehát venni kellett. Én nekem volt kocsim Trabantom, én cipeltem a népeket, ugye 3-4-et a Macinek az Amigát, ADT-t biztos, az enyémet biztos, azt vásároltuk be, és amikor, vagy lehet, hogy ADT az övét azt nem én hoztam, viszont arra emlékszem, hogy ő mesélte, hogy amikor az övét hozták be, akkor még teljesen ismeretlen volt, az első között vásárolt Amiga 500-at. És ugye azt tudták, hogy mi az, hogy Commodore 64, tudták, mi az, hogy floppy, és akkor ADT-vel kivetették az Amigát, az Amiga 500-at. Az Amiga 500-nak ott van a szélében a floppy. És azt a ADT jó érzéket lefogta, és akkor így nézegették vámosok, hogy hát ez milyen? Ez olyan, mint a Commodore 64, pont olyan pont annyi a vámtét, pont úgy, és a floppyt meg így fogta, hogy látszódjon, hogy véletlenül rájönnek, hogy ezt még akkor drágább a gép. És ő így hozta. Én úgy hoztam, hogy Trabant, nekem van egy ilyen képem, hogy ülünk a Trabantba, vámosok megkezdik, van vele vámolni valójuk? Ülünk 4-en a kocsiban, vagy 3-an, nincs. És közben az ülés mögött ott van már egy ekkora Amiga doboz, hát ez semmi nincsen tényleg. Így is behoztunk első 500-asokat, utána meg 1002-eseket. Ugye, mert az egy pár évre múlva kijött az 1002-es, és az vált a népszámítógépé. Arra is emlékszek, hogy amikor ADT-vel volt, fiatalok kedvéért, volt egy Commodore 64-es, és ADT-nek akkor már volt Amigája. És az Amigájába kiment a CIA chip, ez egy ilyen IO chip, és az egérrel nem működött az egere. És ADT rájött, hogy ugyanaz a CIA chip van, csak egy korábbi verziója a Commodore 64-esébe. Kiszedte a Commodore 64-eséből, kiszedte, nem azt kiforrasztotta, hanem minden chipnek volt ilyen tokja, hogy ki lehetett szedni. Ténylegesen kiszedte, és átdugta az Amigájába. És működött, egy dolog nem működött az ADT-nek az Amigájába, ami undorító, nagyon-nagyon undok hiba volt, az, hogy bármelyik programban jó volt az egér, kivéve az Amiga OS-be, tehát magában az operációs rendszerben, ami bejön, ott a double clicket azt, ha nem érzéssel csinálta, akkor az első után lefagyott. És ez egy nagyon undorító hiba volt, hogy persze soha, úgy esetleg 10%-ában kell, de elhatároztuk, hogy veszünk egy CIA chipet Bécsbe. És valahol ADT-be is szerezte az információt, hogy a Hollander Strasse 1-be lehet kapni. Na szóval, Usgyi, akkor azt el kell mondanom, hogy akkor már nem 3 évente mehetünk ki, valahogyan már megvolt a világútlevelünk, hogy sokkal sűrűbben mehetünk ki, de ilyen, hogy devizánk, meg nekünk a Bécs az ilyen mágikus volt. Nem tudtam, mi az, hogy kapitalizmus. Az összes ember a Mária Hilfer Strasszére járt vásárolni, mert ott volt egy ilyen, az volt a plázája, akkor nem voltak plázák, de az felett meg a plázának. Bécsben az ilyen sétáló utca, Váci út inkább, Váci utca, hogy mondanám. Az volt, és ott voltak az elektronikus boltok. És pedig lehet, hogy elmentünk volna egy külvárosba, ott olcsón megkaptuk volna a cuccokat, de mindenki csak a Mária Hilfer Strasszét ismerte. Na mindegy, Hollander Strasse, látunk a Trabanttal, és üldöztük a Hollander Strasszét, hol van Hollander, nem tudtak senki, hol van Hollander Strasse. Egyszer egy ember állít, hogy nem a Holland Strasszét keresitek? De igen, az itt van. És ott megvettük a csipet valami fájó összege, mondjuk azt mondom, mint hogyha most lenne 20 000 forint. Ugye mondjuk egy izétbe, mondjuk egy 100 000 forintos laptopban most lenne mondjuk a 30 000 forint. Azt mondod, hogy francesen bele azért annyira nem kapsz újat, de hát meg kell venni, és megvettük, és jól lett, és ezért elmentünk. Aztán olyan is volt, hogy koccantunk, és nem tudom, hol lett a határába. Ott találkoztam először a Baby on Board matricával, az ADT-nek a Zsiguliával voltunk, és hát fék, és ugye ő neki volt ABS, aki előttünk volt, és Zsiguliban nem volt ABS, és tehát koccantunk. És a nő fel volt háborodva, vagy ki van írva, hogy Baby on the Board matrica, és hogy mégis miért mentünk bele, hiszen ott hogy lehetünk ilyen hülyék, hogy belemegyünk, amikor ott van a Baby on the Board matrica. Hát azért aranyanyám, neked van ABS-ed, mert ti 20 éve, 40 éve előbbre jártok, mint mi. Ezért technológiában, meg mindenben. Az egy jó kérdés, hogy az átlag ember, vagy az átlag számítástechnika az mennyire szinkronban azzal, amit mi kvázi műveltünk. Azért meg kell mondani, hogy a Commodore 64 Amiga az egy otthoni felhasználás. A cégeknél akkor ilyen nagyobb bacska gépek voltak, mint R20, R40.
volt két, aztán 3 irányvonal. Az egyik az R20, R40, az ESR számítógép család, meg volt mondva a szocialista országoknak, központilag ki volt adva, hogy az IBM 360-as sorozatot most vagy koppintjuk, vagy megvettük a licenszet, az már mindegy is, de végül is Magyarország gyártotta az R20-at, nem rosszul, nem, az R10-et. R20 a Bulgária, az volt a lényeg, hogy Magyarország gyártotta a legkisebb tagját, ami a más többivel nem is igen volt kompatibilis, mert nem értek hozzájuk. Mindenesetre ki volt osztva a szocialista országnak, hogy nekünk kell gyártani ezeket. És a magyar mérnökök a Stakiba azt látták, hogy ez a géphez gáz, meg ők tudták, hogy van jobb. Valószínűleg azért is adták oda a rohadt kapitalisták nekünk, mert ez már egy régi elavuló technika volt. És valaki valahol látott egy PDP-11-et. A Digital Equipmentnek, az a cég már nem létezik, annak egy ilyen mini számítógépét. És kértek engedélyt, hogy hagyj koppintsák le azt, valahol megszerezték a dokumentációt. Hát nem kaptak, mert az ESR, az egységes számítógép rendszer, az IBM-nek a cuccát kell tolni. És erre kitalálták, hogy akkor kérünk engedélyt tárolt programú analizátorra. Hát az milyen mi az, nem tudjuk, ilyen tudósok így onnan csinálják. Frankó. És mire rájöttek, hogy számítógépet építenek, addigra késő volt, meg kész volt a számítógép, futott rajta VAX, operációs rendszer a VAX VMS, illetve ahol én dolgoztam a Groboplaszban, ott nekünk MAMS volt. Ez egy adatbázis kezelővel egybegyúrt. Bejelentkezel, kapsz egy ilyen basic-szerű nyelvet, és mindjárt adatbázis is tökéletes nyelv, egyszer majd mesélek róla valahol, mert iszonyatos jó. És tehát az volt egy gép, és aki bejelentkezett egy partíciót, te bejelentkezett, az kapott 16 kilobájt memóriát, hozzáférést a lemezhez, be tudta tölteni a programokat, amiket mi írtunk a számításendikán, illetve csináltan, persze nem kell betölteni, hanem csinálni egy menüt, hogy úgy bejelentkezsz, akkor egyből bejött a menü. És úgy olyan 20 felhasználó használta soros terminálon keresztül. Tehát egy gépre volt 20 soros portja, meg később ott a hardveresek építettek ilyen multiplexert, amit Etherneten vittel, meg ilyen csodákat csináltak, tehát soros porton csatlakoztak hozzá. És így jött ki a vállalati informatika. Illetve hát az IBM gépek, amik még így ebből néztek ki. Tehát nálunk a Growpro az olyan előre haladott informatika volt, nálunk a felhasználók tudtak ő maguk lekérdezni, meg felvinni adatokat. Mindenhol máshol ugye az volt, hogy összegyűjtöttük a bizonylatokat, a kislányok nálunk is volt az első körben, nálunk is volt, ez láttam én ezt élőben, kislányok begépelték, abból húztak ilyen listákat, visszatok a könyvelőknek, neztek. Tehát ez az informatika. Bizonylatbegyűjtés, begépelik, gép feldolgozza, ilyen tablók készülnek belőle. Tehát ez volt az informatika. Ehhez képest ugye ezt már a PC-s korszak váltotta fel, amikor mindenkinek volt egy saját PC-je, és később hálózatra kötve. Tehát a Commodore 64-eket, Amigákat nagyjából kicsit elkerültem. Mondom, néhány ilyen részfeladatra alkalmazták őket, hogy ezt számolni vele, de mint talán említettem, hogy a faterom hozott egy TI 59-et, azaz ott PTK 1096-nak hívták a gyárból. Nekik az volt a számításnak, hogy abba írtak egy kis programot, és azzal számoltak, vagy ilyen volt benne egy ROM, be tenni oda az aljába, egy ROM feldugsz neki, meg ilyen mágnes kártyákat lehet a programokat betölteni, meg kimenteni, és az volt az informatika, kis szigetek. Ugye először ilyen mondjuk ilyen programozható számológép, aztán C64, aztán PC, és a PC már volt elég erős annyira, hogyha hálózatba kötöd, akkor azon tud menni a vállalati rendszer is, és így tűnnek el ezek a központi gépek. Ami utána flip-flopagott oda, hogy utána megint központi gép lett, aztán megint TIN kliens, aztán TIC kliens, aztán ez oda-vissza hullámzik, és itt már ugye ott tartunk, hogy nem is lehet eldönteni, hogy most akkor TIN vagy TIC kliens. Van már a JavaScript, ami fut a böngésződbe, az iszonyatosan vastag, a szerver az pedig cloudba megy, meg el van osztva, tehát kicsit elbúrjázott ez a dolog, de mondom, régen az volt, hogy volt egy központi gépből, elmentünk szépen így a hálózatos PC-k felé. És ebből a Commodore 64-ek ezekből a hálózatos dolgokból megkimaradtak. Ezért mondom, hogy le is lettek selejtezve. Lehet, hogy mai napig is vannak még raktárakban ilyen gépek. Mi győriek vagyunk, ugye, és ott az osztrák tévé még simán jött. Azon ref. Illetve hát az osztrák rádió is. Az osztrák rádióból a legjobb az Ödráj, az Ödráj az ilyen könnyűzenei dolog volt, ami egyébként, mivel akkoriban a könnyűzene élvezhető volt, az is élvezhető volt, de később indult a BDR FM4. A BDR az egy Blue Danube Radio, az ilyen angol nyelvű külföldieknek ilyen
butaságokat nyomtak napközbe, és este 8-kor, vagy 10-kor, vagy 8-kor, valamikor este jöttek a DJ-k, és átvették az uralmat. És az FM Film nyomták a zenéket, mindenfajta zenéket. Egyszer hallottam egy palotai interjút, a Palotai Zsolt és Győri, csak egy teljesen idősebb nálam, és ő mondta, hogy ott hallott először, nem is tudom milyen zenéket. Ott hallottuk először a Trainspotting zenét, az Underworld World számot, ott hallottuk. Tehát a Bécs felül azért érkezett hozzánk az okosság. Mondok valamit neked, ugye az akkori életet, a gyerekek életét elég jobban meghatározta a tévé, mint most. Mert az esti mese, volt az esti mese, ami a mi műsorunk volt, és akkor egy rendes gyerek ott ült pizsamába fogadt mosva a tévé előtt, vagy hogyha nem rendes gyerek volt, akkor csak úgy simán, és az esti mesét megnéztem, abban volt rajzfilm, vagy ilyesmi. Más rajzfilm, hát nem igen volt. Viszont a Bécsi tévének volt szintén egy magazin műsora, szombat reggel 8-tól 9-ig 1 óra Tom és Jerry. Tehát mi Tom és Jerryt láttunk. Aztán ott volt Győrben a hotel, a hotel parkolójában azt a szomszéd Csabi gyerek, aki egyébként később a hotelben szakács lett, ő gyűjtötte a sörös, meg a fantás dobozokat. Tehát egy fantás doboz, egy nyugati sörös doboz, az olyan kincszámba ment, hogy a Csabócának a szekrény tetején fel voltak állítva ilyen falba fanták, kólák, Tuborg az milyen menős volt, fekete volt. Tehát ezek a dolgok, ami most így szemét, és így röhögünk rajta. A Donald Drágóhoz bucsukba hozzá lehetett jutni, mert akik a búcsút csinálták, tehát ilyen vatacukorárusok, csokjárusok ilyenek voltak, ugye azért ők az üzletre mentek, és ők jártak ki Bécsbe, vagy Ausztriába, és hozták a Donald Drágót. Azt mondjuk hozták, de gyűjtöttük a papírt, mert volt ilyen comic strip, ilyen Donaldos, vicces, vagy nem mindegy volt benne, és én nekem is volt olyan 50 darab körülbelül. Ráadásul a rágó is jobb volt, mint a hazai termékek. Ezt így nehéz, vagy nem is tudom, el szokták felejteni, akik így nosztalgiával emlékeznek a szocializmusra, hogy itt mi a másodosztály voltunk. Tehát az nyugati autóra egy levetett 10 éves Opel Kadett, szintén a Csabócáéknak, az apja egy katonatiszt volt, és volt pénze, vagy lehetősége, nem tudom, valahonnan beszerezni egy nyugati autót, és nekik volt egy Opel Kadettjük. Akkor is 10 éves volt, de az egy csodaszámba ment egy 10 éves nyugati autó. Hiszen a nyugati volt, hiszen az csendes volt, kényelmes volt, és meg főleg azért, mert nem abban az 5 típusba tartozott, és nem úgy 5 típus volt, hogy volt Opel, vagy Moszkvics, vagy Lada, vagy valami, hanem nem történt termékfejlesztés 40 évig. Tehát ahhoz képest a nyugat az tényleg egy csodaszámba ment, és egy Commodore 64, ami olyan dolog, hogy futtat programot, meg lehet irányítani, meg számol, meg zenél, meg képet mutat, meg te úristen, mit nem csinál még, az tényleg egy akkora csoda volt, hogy azt el sem tudják képzelni a mai gyerekek. Nem azért, mert a technika fejlett volt, hanem azért is, mert az akkori technológiához képest az önjogán is egy Commodore 64 csoda volt, de a szocializmusban az pedig egy hihetetlen csoda volt. Egyrészt azt kell mondanom, hogy nem voltunk annyira gamerek, mert mi azon nőttünk fel, ugye, hogy a Commodore 16-on kevés játék volt, annak a kevésnek is örültünk, játszottunk velük, megmondtuk, és utána inkább programoztunk, mert az láttuk, hogy sokkal nagyobb fun, mint játszani. És amikor Amigára jöttek a játékok, akkor is ilyen kis egyszerűbb, én a mai napig inkább ilyen kis egyszerűbb játékokat kedvelem, ami ilyen, hogy mondjak, a causal gamer vagyok, az a megnevezésem most már neki. Nekem ez az androidos mobiltelefonos korszak, ez nekem egy kánaán, mert rengeteg kis apró játék van rajta. Van egy olyan játék, amelyikkel 5 másodpercet is lehet játszani. A Super Hexagon, az elindulsz, nem észtek ki a falnak 5 másodpercet, akkor már király vagy benne, és egy perc a rekordon nagyon büszke vagyok magamra. Szóval, tehát akkor ilyen causal gamerek voltunk, megjött a játék, játszottunk kicsit, és tudtuk, hogy amikor lazítanak, akkor elő fogjuk venni, fogunk lövöldözni, vagy ugrálni, vagy valami. Megkeressük az örökeltét, már az nagyobb fun volt, hogy megkeressük az örökeltét. Arra emlékszem, hogy megjött a Doors Dilemma, le kell rakni a bombát, elszaladni, és akkor felrobbannak az ellenségek. Erről szól, 25 pálya van benne, mutatta is 25 pálya, mondom, ez nagyon nehéz lesz, megkerestem hozzá az örökeltet. Ugye úgy állok neki játszani, aztán végigvittem hibátlanul, hogy egyszer haltam meg, szóval teljesen felesleges volt, de már akkor is nagyobb szórakozás volt az, hogy örököltet keresel, megtöröd, hogyha új üzébe jön. Nos, amikor például kaptunk stúfot, hát
gyakran volt, hogy közösen ültünk le a stúfok elé, vagy hogyha egy partin voltunk, ugye, ahol másogattunk lemezeket, akkor elkértük valakinek a stúfjait, és akkor az szépen végigvettük a dolgokat. És ugye úgy raktuk ki, hogy ezt majd lemásoljuk, ezt meg nem. És akkor beraktuk, megnéztük, nyomtunk rajta 2, oké, ez jó lesz. Beraktuk, select your karakter, benyomtuk is ki, mert az izé volt ilyen, ez a D&D, vagy AD&D, azt én nagyon rüheltem azt a dolgot, hogy ott kirajzol egy ilyen kis képecskét, akkor balra, jobbra vett fel, hagyjuk a ügyességet, lőni akarok. És akkor így nézett ki, és akkor ugye, amit kitérnünk, lemásoltuk, azt lemásoltuk, és akkor lemásoltuk, visszaadtuk a gazdának, megköszöntük, akkor odaadtuk a mi dobozunkat, és így történt a stúf. Tulajdonképpen a Copy Partikon volt a legnagyobb stúf átnézés, mert akkor találkoztunk másokkal, és kinek más stúfok voltak meg. Hogy csereberítjük, aztán persze, akkor hazavittük, aki nem jött el partira, akkor elmentünk hozzá, főleg a swapperünk, azban a swapperünknek megvárta az új anyagokat, hogy mit tud kiküldeni a kontaktokra, amelyért kapnak megint új stufot. Az egész kiépült iparág volt ez. Teljesen beállított mechanizmusokkal. Egyébként, most egy hülyeségnek tűnik, de ugye a projektmenedzsmentnek az alapjait, meg azt, hogy projects always late, hogy a stuf sosincs kész, azt is itt tanultuk meg, ugye biztos, azt mondták is már az előző részekben, hogy sokszor olyan volt, hogy írták a demót, és a partin kellett befejezni, mert hát vagy lustadők voltak, vagy valamiért mindegy úgy alakult. Hát ilyen a szoftverfejlesztés, hogy sosincs kész határidőre, vagy mindig határidőre egy picivel van kész. Hát ott volt a kóder, ugye ő várta a grafikustól az anyagot, meg a zenésztől, akkor mondta a zenésznek, hogy Komigas egyszer visszadobta a zenémet, túl hosszú, 300k, ez nem lesz jó, és meg kellett nyírbálni a szempelőket. Ugye ő volt, akkor volt a swapper, aki az egészet így menedzselte, meg levelezte, meg meg hogyha kellett valami grafik, akkor kérd már az izétől, kértek egy logót a micsodától, a rakkéktól, mert most nincsen logónk. Jó, rajzoljál nekem, létsz, akkor rajzol. Hát így kellett szervezni, tényleg egész jó kis projektek voltak ezek. Egyébként lehet, hogy és csak egyre durvább lett, úgy, ahogy jöttek ezek a 3D demók, meg kellett már objektumokat csinálni, meg egy demóban van 5-6 part, akkor mindben logó, mindben objektumok, mindben zene, külön-külön zene mondjuk hozzá, akkor a kódot is látom, pedig az egy elég érzékeny dolog, tehát azt nem is, hogy egy ember ír, de azért ezt a partot ő írta, azt a partot ő írta, tehát egy egész ilyen production épül fel egy demo köré, hasonlóképpen, mint egy filmes produkciós céghez, hogy mindenkinek van egy kis része benne. Ezért aztán ma elég nehéz is belépni ebbe a dologba. Én nekem vissza kellett lépni, ugye én egy jó darabig nem demoztam, és akkor kitaláltam azt, hogy én megírtam 256 byte demót 93 környékén körülbelül, és akkor kitaláltam, hogy az meg milyen jó, mert az keveset kell írni, nem kell emberek egyet, de egy személyes műfaj, és nem kell vele, tehát viszonylag rövid időn belül megvan, viszont kell vele rendesen szenvedni, hogy mert sportértéke az van. És így ez most mindig így újraindulunk, hogy 4K találunk ki, 250 byte-ot. Amúgy egyébként a versengés az onnan jött, hogy van egy géped, a Commodore 64, vagy C16, vagy bármi, egy adott gépes spektrum. És akkor most ugye, hogyha az lenne a cél, hogy csináljunk egy szép csili-vili valami dolgot, és úgy alakulna, hogy a program lassú, még nem tud elég poligont kirakni. Mit csinálunk? Belekurálunk egy másik kártyát mellé, driver telepítés, frankó megy. Már nem elég lassú. Vagy azt mondom, hogy most írunk egy demót, ami azon a gépen lassú. Most jött ki az új Pentium 28 dual-core i7, 9, Ryzen, nem tudom mi, kétszer akkora L2 cache-sel, és azon tuti menni fog. Tehát régen ilyen nem volt. Régen volt egy gép, és arra írtunk, és a mai napig a Commodore 64 demók arról szól, hogy arra a gépre írunk, és abból facsarjuk ki a lehető legtöbbet. Ami ugye azt mondom, hogy ez versengések, ez volt az alapja, ami jó is volt, viszont egy picit azért volt rossz, mert elsikkadt úgy mondom, vagy a művészi érték, nem mondom hülyeségen, nagyon felezett művészi érték, de nem arra figyeltek, hogy jól nézzen ki, vagy olyan, tehát ilyen sport lett belőle. A 95-ös, igen, Windows 95 körül a Microsoft nagyon el akart adni a Windows 95-ét, és nem szerettem volna, hogy lemásolgatjuk össze-vissza. Ezért kitaláltak, hogy egy Business Software Alliance, BSA. Ez
nyomozati hatáskörre nem rendelkező cég, de valahogy mindig rendőrök együtt sikerült megjelenniük, hogyha megjelentek, és bezsebelték a lemezeket, hogyha sikerült bezsebelni nekik. Ezért aztán a Copy Party-nak a fedő neve az a Scene Party volt, hogy itt nem is másolunk játékot, hát mindenki csak amit hoz magával. Aztán vagy kijött a BSL, vagy nem. Én személyesen nem találkoztam velük. Aztán, hogyha kijöttek, akkor vagy elvitték a lemezeket, vagy nem. Azt hiszem pár esetben ez megtörtént, de nem igazán a játékokra voltak rá mozdulva, hanem az ilyen, nem is arra, hogy valahol egy cégnél van egy-két Word Excel illegálisan feltelepítve, hanem az, hogyha valaki árul ilyet, hogy ő már pedig Word-del, Excel-lel együtt adja a gépet, úgyis az egy versenyelőny az a szemben, aki nem azzal adja, és persze, hogy nem volt hozzá semmi licensz, meg ilyesmi. És ez volt a fő célpontjuk. Mindazonáltal a reklámjáik azok olyan bicskanyitogatók voltak, és nem nagyon szerettük őket. Még azért hát valamelyest ranyoztunk is tőlük, de arra meg fel voltunk készülve, hogy saját felhasználásra azt akkor is már szabad volt lemásolni, és akkor, hogyha valaki megkérdezi, akkor saját felhasználás, vagy hogyha úgy van, akkor pedig felmutatjuk a demo lemezeket. Ez volt a BSA-val szemben. Tényleg mekkora para volt az? Ahhoz hasonló nagy para, csak az Y2K para volt, amivel ugye az volt, hogy az adatbázisokban, meg mindenfajta beviteli mezőkbe, az, hogy 1900 az ki volt többé, csak utána be kellett írni az évszáma, 82. 82-ben működött, 83-ban is, 99-ben is, de utána meg nem annyira. És az első jelek azok ilyen repülőfoglalásos, valami foglalásos rendszereknél jelentkeztek, ahol évekre előre kellett egy mostani dátumhoz képest 3 év, és akkor látták, hogy itt baj lesz, mert hozzáadtak 3-at, akkor 1903-ban vagy 1902-ben csöppentek valahogy, ugye 19 az eleje, és akkor az összes programot át kell írni úgy, hogy ezt támogassa, az egyik a szoftveriparnak adott egy kis, ilyen kis lendületet, vagy egy kis, nem is lendületet, hanem egy kis figyelmet, inkább azt mondanám, hogy ráfigyeltek a szoftveriparra, mennyire fontos az, hogy legyen rendes szoftver. Plusz még a tévében bejelentkezett egy Lammer, aki, ugye a BIOS-ok is, a PC-nek a romjaik is annak voltak, hogy nem kezelték a 2000-es évet. És bejelentkezett egy Lammer, aki előadta, hogy hogyha nem úgy írják be az évet, nem úgy pörgetik 2000 fölé, hogy így beírják kézzel, hanem valahogy egérre pöcögetik felfele, akkor az feljel fog menni. Ami azért volt hülyeség, mert minden gépnek más a BIOS-a, de ugye át 2, hogyha valami nem kezeli a 2000-es évet, akkor nem kezeli a 2000-es évet. 19 pont, oda nem tudsz beírni azt, hogy 2000 valamennyi legyen. És ez ilyen világröhelye lett, és ez még az internet előtt volt, és úgy lett világröhelye az internet előtti években, és így szerepelt ilyen izékbe is, szerintem ilyen diszkmegekben meg lett róla emlékezve, meg ilyen helyeken. De szóval a BSA paráztatás az a 90-es évek közepe, és szép lassan el is múlt, és úgy, ahogy egyre értelmesebb áruk lett a szoftvereknek, én még emlékszem egy Word meg Excel egy teljes csomag, akkor már mondjuk 50 000 forint volt a fizetése, mondjuk, és egy Word Excel teljes csomag az 80-100 000 forintba került. Azért aztán mi úgy is trükköztünk vele, hogy megvettük a Works-öt. A Works kérlek szépen ilyen lightos szöveg, lightos Word, lightos Excel és lightos egyben ilyen minden ilyen budlibicska csomag volt, és hogy arról az 10 000 forint volt, 20 000, és abból upgrade-eltél, az megint csak 20 000 forint volt, és megkapta 40 000 upgrade-eltél Wordre, meg Excel, Office-ra, megint és akkor olcsóan meg tudtad kapni, ez ilyen hivatalos trükk volt, tehát akkoriban még drágábbak is voltak a programok. Mint mondtam, a játékprogramok azok elérhetetlen áruak voltak, az esély nem volt rá, hogy vegye a játékprogramot Commodore 64-re, vagy ilyesmire. És később azért normalizálódott a helyzet, hogy most is már látom, lehet Windows 10-re kapni ilyen 10 000 forintokért, ami hát meg nem éri, de legalább nem szabad rablás. Ezek a platform jelentétek, ezek hát annyira voltak komolyan, mint a Depeche Mode versus Cure, sok, se tudják a fiatalok, mi az. Mit mondják a mai, nem tudok már mondani, Miley Cyrus versus, nem tudok mondani semmit tényleg. Tehát mondjuk K-pop vagy J-pop, szóval körülbelül ilyen komolyságok voltak. Azért azt hozzá kell tenni, hogy akik így SMB-be programoztunk egy platformon, mondjuk Commodore 16, vagy Plus 4, vagy és hogy láttuk ugye a 652-es processzort, ezek a gépek kicsit eléggé hasonlóak, és kicsit megismertük a spektrumot. Már csak a képességeit látván, mondjuk egy ZX Spektrum az egy gyatrább képességű volt. És mint később kiderült, ebben nagyjából igazunk is volt, mert ott például volt egy ULA chip és kész,
A Commodore 64-ben pedig azért mégiscsak volt egy karaktergenerátor, egy seed chip, egy grafikus, kétfajta grafikus üzemmódot tudott, a Spectrum csak egyfajtát tudott, és kész. És meg az E80. Az E80 az egy kicsit olyan tálkolmánynak tűnik, még a mai szemmel is. A 602 az pedig egy ilyen, jó, az se volt egy olyan, amilyen ilyen kocka valami, de azért abban mégis volt valami fajta átgondolás. Az E80-ban voltak ilyen plusz utasítások a 88-hoz képest, az olyan fura volt. Tehát tulajdonképpen akkoriban az volt, hogy a legjobb gépet szerettük volna magunkénak tudni, és akkoriban a Commodore 64 volt, meg később az Amiga volt a legjobb gép. És a Commodore 16 az ezért is jó volt, mert megtanította arra, hogy nem feltétlenül úgy lesz jó egy program, vagy demo, vagy bármi, hogy a legjobb gépünk van, hanem egy korlátozott, vagy másfajta képességből is ki lehet hozni a legjobbat. Szóval érdekes módon Commodore 16, Commodore 64 ellentét nem volt. Míg Commodore Spectrum ellentét volt. Jó, aztán Spectrum is láttam szép dolgokat. Egy időben, minden hétvégén volt egy haverom, aki előfizetett valamilyen olyan csókánál, aki küldött neki 10 játékot minden héten. És hozzájártam hétvégent, és az új stufokat végignéztük, és végigjátszottuk Spectrumon. Tehát a Spectrumos játékokkal, meg legalábbis játékokkal valamennyire képbe voltam. Piacon másolt játékkal nem annyira, de azzal is persze lehetett találkozni, de ott néha lehetett zsírni egy originált. Persze, hogy milyen ára az egy dolog. Azért nem jártunk, emiatt nem volt érdemes piacra járni, mert olyan sok játék nem volt ott. Ugye mondom, az egy hőstett volt, hogyha valaki egy új játékot tudott hozni. Mert persze a Commodore 16-ra kevés játék volt, és azt a keveset is elég jól behozták. Azt hiszem olaszoknál volt még nagy divat a gép. Tehát az a piacozásra nem volt annyira jellemző. Az, hogy valami játékot megvásároljunk újsághirdetések alapján, vagy akár az újság saját maga árulja, azt nem tartottuk korrektnek, ezt elmondom őszintén, hiszen ennyire odaadtam ingyen is a csókán, tehát egy másolás csak. Hogyha azt írta volna oda mindenki, hogy a kazettára másolás díját kéri el, akkor lehet, hogy meg is rendeltem volna tőle. De úgy, hogy ő a játékot azt mondja, hogy ez a játék 10 forint, az a játék 15 forint, tehát azt szemben is árazták még, hogy ilyen játék ennyi forint, olyan játék annyi forint, hát elmennek a izébe azért őszintén. Tehát de nem, hogyha díját kéri el, akkor azt mondom, hogy oké. És hogyha mit tudom én olcsóbban másolnék, vagy ingyen is másolok, és ő elkér 10 forintot tőle, azt mondom, oké, persze, mert te nagy üzembe csinálod, de mégsem csinálod ingyen mindenkinek. De ez mondom, amikor a Manóik is feljöttek Győrbe, ilyen, nem tudom mire, volt egy előadás, és utána meg mindenki lehetett másolgatni, és ő is pénzért akarta adni, aztán mondtuk, hogy nem, azt mondta ingyen is. Mert lát, hogy jó gyerekek vagyunk. Na mindegy, ez volt. És az, hogy újságokban hirdetik, hogy ebből iparágot csinálnak, és erre biznisz alapoznak, hát azt ilyen mégis pofátlannak tartottuk, így, de nem igazán törődtünk. Tehát annyira, hogy aktívan tegyünk ellenük, vagy valami úgy tettünk ellenük, hogy mindenkinek odaadtuk, amit kaptunk. És ha jól emlékszem, ebben nem vagyok biztos, hogy amit ők másoltak, azt próbáltak egy másolásvédelemmel ellátni, hogy ne rontsa más az üzletét, de az aztán már tényleg mindennek a teteje lett volna, de ebben ezt nem merem kijelenteni ennyi táblátában, hogy ellétezett. Manapság szokás azt mondani, és valamelyik tévében valahogy valamelyik nagy tudású ilyen, nem politikus, hanem ilyen, aki politikával foglalkozik, politológus, vagy valami ilyesmi, sikerült azt mondania, persze nem a normáliségnek, hanem hogy miért fontosabb a latin nyelv, ugye tanítása, mint az informatikát tanítani. És ugye ez egy ilyen keresztény oldali, ott is vannak szép arcok, és sikerült úgy levezetni, hogy azért fontosabb a latin nyelv tanítása, mint az informatikát tanítani, mert volt egy kísérlet, hogy afrikai faluba ledobtak egy marék tabletet, és nem mondtak semmit, hogy mit kell csinálni. Mutatták a töltőt, hogy a dugják, többet nem mutattak. És egy hónap múlva visszamentek, és a gyerekek már töltötték le az Angry Birds-ot, meg tolták maguktól. Tehát az milyen könnyű. És a latin nyelv, ugye ledobtak volna a latin nyelvkönyvet, nem tudtak volna latinul egy hónap múlva. És szegénykén az egyrészt az, hogy mindegy. Tehát ami mutatja a kor hangulatot, az, hogy ha régen, hogy azt mondtad, hogy kockús, az nem azt jelentett, hogy játszottál. Az azt jelentett, hogy alkottál. De legalább krakkoltál. A krakkolás sem volt egy legmagasabb színvonal a izének, az egy ilyen egyfajta iparág volt. Aztán ugye, amint egy védelmi trükköt kijátszanak, onnantól azt már nem sport kijátszani. De azért persze jó volt. Tehát csak azt akartam mondani, hogy a köztudatban úgy él, hogy az, hogy a programok azok így valahogy így vannak, és
Persze tudják, hogy vannak programozók, meg szoftverfejlesztés, de az olyan olyan, nem tudom, olyan úgy, sőt, mai gyerekek esetében ez egy fájl, hanem úgy ott van neki a kép, aztán elküldi. Tehát így nagyon nem értenek hozzá. Ahhoz képest, hogy mert tényleg annyira egyszerűek, hogy az afrikai benszülött néger is azonnal tud vele játszani, annyira egyszerű, ez tény, és ez egyfelől jó, viszont nagyon nem értek az emberek a számítástechnikához. És amikor mi kezdtük, már egy programot betölteni, annyi volt, ugye lemezről, mondjuk Commodore 60 ilyensen, miért, hogy load, space, mert a command után space kell, akkor idézőjel, mert a program nevét idézőjelbe kell tenni, mert ha nem teszed idézőjelbe, akkor ez egy változó. Tehát idézőjelbe, akkor idézőjel, bejutott, mit tudom én, bejutott, hogy space, csillagot, az azt jelenti, hogy az első, amit úgy kezdődik, hogy space, azt mentelen idézőjelbe zárva, és akkor teszem le egy vesszőt, mert vessző választjuk a paramétereket, és vessző bejutott 8, ami azt jelenti, hogy a 8-as egységről, mert egyesek ezt már mind tudni kellett, ez már mind benne volt az egyszerű load parancsban, hogy vannak egységek, vannak változók, van whitecard, hogy mondjam, regex, az nem volt, de ez whitecard van, és vesző egy, ez meg azt jelenti, hogy olyan címre kell betölteni, ahol ő akar betöltődni, mert nem basic program, tehát tudtad, hogy van valami memória, és akkor hová töltödik be, és akkor ő majd jól elindul. Tehát ha már csak ezt csináltad, hogy betöltötted, és akkor beírtad, hogy run. És tudtad, hogy az betöltődött basic programként, de kilistáztad, megnézted, hogy sys, ott van az elején, hogy ráindít a gépi kódúra, és akkor tudtad, hogy ez ilyen fura állat, ez nem basic program, mert csak az első sor a basic, és a többi az el van rejtve valami trükkel, és ott van benne a gépi kód utána. Tehát onnan, hogy már a monitorra rá volt írva, hogyan kell betölteni, vagy a lemezre rá volt, hogyan kell betölteni, mert ott rajta volt egy kis sztori, hogy vannak parancsok, basic, egységek, whitecard, töltsd be, mented címre, memória, tehát ott egy kis olyan dolgot kaptál, ami persze tudta mindenki fejből, meg bekötött szemmel a load csillagvesző 8 vesző egyet, de akkor is az mégiscsak volt egy értelme neki. És nem adott, hogy rákattintották kettőt. Mit kell csinálni? Jobb gombot kell nyomni rajta. Aha, jobb gombot. Most már ez a nagy tük, hogy jobb gombot kell nyomni rajta. Akkor az ilyen volt, hogy tehát mondom, az egyszerű elindításhoz is meg kell tudni 2 parancsot. És ez jó volt. Mondok egy sztorit, fiatal kolléga, játékfejlesztést tanult Skóciában. És már a cég, ahol dolgoztam, oda nyári gyakorlatra is jött, lehet, hogy jóképességű, nem egy szenyor, de jóképességű, aranyos, és jött dolgozni. És amikor én azt felmondtam, még volt egy hetem, így lityi-lötyi, nem leadtam mindent, és egy hetem még volt a fel, és mondták, hogy tanítsam már meg így Unix-ra, vagy Linux-ra. Tényleg jó ötlet, megtanítom. És eljutam vele, nagy lányom. És akkor ott magyarázom neki, hogy mondom, hogy ott kezdjük ott, hogy elmondom, hogy a Linux hogyan bootol be, hogy hogyan épül fel a boot folyamat, és akkor látod, hogy a kernel, és akkor a memória hogyan épül fel, hogy lássad, hogy amikor majd ki kell lőni processzeket, vagy azt mondja, megkérdezi, hogy milyen kernelt bootoljunk, akkor tudjad, hogy miről van szó. És akkor mondom, na egy gép hogy indul? Hát BIOS? A BIOS. Na mi a BIOS? Ez egy program, ugye, ami mit csinál? Van egy bootblock, és mit csinál a bootblockkal a BIOS? Nem tudja. Azt akartam meg kicsikolni, hogy betölti a memóriába, hogy valahol. Na, akkor jobbról balra kérdezgettem. Mondom, az egy program beállított, hogy melyik egységről bootoljon, mennyi az idő, meg ilyeneket beállítasz rajta. Nem. Jó, akkor egyszer kérdezek, amikor az operációs rendszer már felállt, és hogy ott van a Winchester-en a sok program, és ráböksz egyik program, ezt most indítsuk el, és elindítod. Akkor mi történik? Hát elindul a program. Oké. De a program hol fut? A lemezen? Az biztos nem. Tehát azt tudja, nem lemezen fut. Mondom, játékfejlesztést tanult. De hol fut? Mi történik a programmal? Jó kérdés. Mondom, van a processzor. Ő futtatja, ugye? Ja, igen, hát igen, mert ugye más processzor nem futott másfajta programot. Az ARM, Intel, oké. De honnan fut? És nem tudtam, mi az, hogy memória, baszki. És egy mai gyerek nem tudja, mi az, hogy memória. Mert arra gondol, hogy esetleg a storage. Hát az, hogy storage-a keverik, az de már a kínaiak is keverik, mert azt írják ki, hogy processzor yes, meg 3G supported, szóval abban se tudsz sok mindent meg. De nem, az emberek annyira nem tudják, hogyan működnek a számítógépek. És nem az, hogy a tablet használó nem tudja, és nem érti, hogy mi van, hogyha megtelt az agya. Ez volt az egyik a számlázomnak volt egy számlázónéni, egy barátomnak az anyuka egyébként Győrbe, aki azt mondta, hogy hibató számítógépen mindig úgy jött, hogy megzavarodott az agya neki. Hát ő ennyit értett hozzá. Tehát
nem érti azt, nem tudja azt, hogy a storage hogyan van, és akkor a fájlrendszer, a fájlok hogyan vannak, és hogy átteszi egy másik partícióra, akkor a fő partíció felszabadul, pedig ennyi kéne tudni, most nem tudják. És mi ezt a tudást, vagy aki programozott legalább egy basicet, azt a vérével azt felszívta onnan, tudjuk mi az, hogy byte, tudjuk mi az, hogy memória, tudjuk mi az, hogy sebesség, hogy kiírom, tudjuk, hogy Magnóra lassabban írjuk ki, mert ott más az adatsűrűség, a floppy az jó, mert az ilyen fixen van, és ott pörög, a Winchester még jó, mert az tényleg be van fixálva. Tehát ezeket, amikor végig szenvedtük, végig mentünk ezeken, hogy tudjuk ezt, hogy felbontás, tudjuk ezt, hogy pixel, tudjuk ezt, hogy bitplane-es kép, tudjuk ezt, hogy chunky kép, tudjuk ezt, hogy true color kép. Ezeket a grafikusok, van olyan grafikus, aki azt mondanak, hogy csinál ezt a képet szed nagyobbra, simán upscale-eli azért a kis felbontású képet, és nem érti, hogy mi a rossz benne. Tehát ezeket ők nem tudják. És nem azt mondom, hogy kell tudni SMB-be programozni, meg krakolni játékokat, meg ilyeneket csinálni, de azt az alaptudásnak kellene lenni, ami a scenereknek kvázi megvan, akár meg a grafikusoknak is megvan, tudják, hogy mi az, hogy byte, meg ilyesmi. Mondom még egy sztorit. Határőrségnél voltam katona, egy osztálytársam protezsált be, és akkor benyomott engem ott a számítástechnikai osztályra, ott el voltam, ismerkedtem, és akkor volt ott egy ilyen lendületes hadnagy gyerek, és akkor ott volt egy kedvenc játék, ilyen Luigi, ilyen platformos ugrálós játék PC-re. És elüldültem a sarokba, bocsánat, hogy élek, örülök, hogy itt vagyok, és nem a hidegnek ugrálnom. Hálás voltam nekik. És akkor volt egy színes gépük, egy 306-os, és akkor nem játszok, fedegesített az egész. Janó, elcsinálj örökletet, Janó. És akkor elment, és én mondtam, hogy kérem a gépet egy kicsire, egy órán, és mint egy-két órán belül csináltam örökletet nekik, és akkor mindjárt én voltam a király az emeleten. Szóval erre is jó volt a szene. A tudás honnan jött? Az jó kérdés, mert én Győrben indult, talán az országban is elsők között, ha nem az elsőként. Volt egy Lengyel Gyula, mert úgy hívják, hogy Deák Ferenc, mert Lengyel Gyula kommunista volt. A Lengyel Gyula iskolának indult, ott volt 2 könyvelőszak, és mi voltunk az első számítástechnikai folyamatszervező ág. Tehát egy 3. osztály indult, mi voltunk az első C-osztály. Amikor mi kimentünk, akkor már nem szervező, hanem programozó osztály indult, aztán indult még több, vagy nem tudom, mi lett velük. Na, szó, ami szó, oda 5-szörös túljelentkezés volt, tehát ahhoz képest, hát voltak jó eszű gyerekek is, de jobban is össze tudom válogatni azért a bandát, de azért elég jó eszű gyerekek voltak. Ha jól tudom, talán a Ladac volt, és amikor 20-as éveiben ő is. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog volt, ugye, amikor én 30 évesen voltam, amikor a textilben voltam számítástechnikai osztályvezető, IT vezető, és 2 sorokkal arrébb a húsiparban dolgozott Ladac nevű kollégám, vagy volt osztálytársam, aki meg a húsiparban volt osztályvezető, ugyanilyen számítástechnikai. Tehát körülbelül 2-3-an lettünk abban az osztályban ilyen osztályvezetők, meg 2-3-an programozók. Vagy talán még van egy-két ilyen IT is, ilyen, aki nem programozik. Az én szememben, aki nem programozik, az csak ilyen teszett osztaság, az egy szinten lejjebb van. Na mindegy, néhányan lettünk csak. Tehát tulajdonképpen mi voltunk az első évfolyamban, akik ilyen számítástechnikával foglalkoztunk, folyamatszervezők. Hát borzalmas volt. Egy embertől tanultam, a Németi Mici, ő egy programozója, egy nagyon gátlásos, nagyon kis, aranyos kis srác volt, most mindig szénne izzatta magát az órákon, mert az, hogy emberek előtt beszélni neki, az mint egy átlag autista programozónak, az nem igen ment neki. És ott Kobolt tanított nekünk, nem tudom, honnan jött neki, meg rendszertechnikát, és a rendszertechnikából egy dolog, amit megtanított nekünk, az a FAT file szerkezet, hogy néz ki a lemezen. Nem tudom, hányan értették. Volt egy óránk, amikor a format parancsot tanultuk, és akkor felírta a tanulni, hogy format, és ez a parancs leformázza a lemezt, meg minden, meg de vigyázzatok, mert akkor még olyan volt a format parancs az MS-DOS-ban, hogy nem kellett betűjelet írni mögéje. Most kell írni, pont biztonságokból. És mindenki mondta, hogy vigyázzatok meg minden, addigra 3 gép a 10-ből le lett formázva már, a Winchester, azok kaptak egyes is természetesen, ők kapták. Szóval ő még úgy, ahogy ő nem tudott tanítani abszolút, mert hát egy programozó gyerek volt. Amúgy nem volt egy rossz fej, csak velem állandóan összetűzésbe került, mert
tanulni kellett, nem tudom miért kellett tanulni egy bizonyos, a PL2-t, a Personal Editor 2-t, az IBM-nek a hülye szövegszerkesztőjét. És én akkor már multi-editet használtam, a kezdetektől kezdve ADT-től kaptam egyébként, hogy ő hoztuk valahonnan, baromi jó volt ott bármekkora fájlokat kezelni, az is egy ilyen unikum volt akkor. És ezért mindig összetűzés voltam az Imicivel, hogy én már ugyan nem fog a PL2-ből felelni. Mert ott úgy kell csinálni, új sort akartál írni, a fájl akartál írni egy új sort a fájlba, akkor kell nyomni az F9-et, hogy új sorokat helyet kellett csinálni, tehát teljesen kretén volt. És akkor ő volt még a legjobb, amit kaptunk, meg volt egy szervezéstanárnő, neki nem lesz a nevére, pedig osztályfőnökünk is volt, aki a vállalati szervezés, az információszervezés elmagyarázta viszonylag jól, amiből nagyjából, ha megélni nem is, de elindulni tudtam az Enterprise karrieremben. Az ő jó volt. És a többiek, volt egy csoport, a másik csoport, az volt Ascota könyvelőgép, ezt képzelj egy olyan, mint az írógép, és ilyen lovasokat, egy ilyen kalandjokat lehetett beleültetni bizonyos pozíciókba. Ami arra volt jó, hogy elektromechanikusan funkciót adott. Tehát egy lovas mondjuk az volt, hogy az egyes gyűjtőhöz hozzáadja azt a számot, amit oda beírsz. A másik az, hogy totál csinál. És valahogy így kellett programozni. Tanultunk vaggépelni javított nemzetközi 10-es számbillentyűzeten. A 10-es számbillentyűzet az, amikor van nulla, úgy, az egy van lent, fordítani a telefonoknál. Ő javított, az pedig az, hogy van rajta nulla, dupla nulla és tripla nulla. Hogy gyorsan lehessen beírni számokat. És azon tanultunk vagbillentyűzni. Akkor nem tudom, hogy milyen hülyeséget tanultunk, de tulajdonképpen semmit nem tanultam, és ez volt az országban. Lehet, hogy valószínűleg azért, mert mi voltunk az első ilyenek, és az utánunk következők remélem már jobban kaptak ennél. Illetve főiskolása nagyon volt, hanem a számok ráérezve a lehetőségre, a biznisz lehetőségre, ilyen fizetős tanfolyamat indított, ami középfokú, felsőfokú szakirányú képesítésnek számított, egy BSC-nek mondanám, most egy olyanom van. Azt elvégeztem. Szerdán kellett járni a győri főiskolára, ott tartották. A izéket úgy írtuk a dolgozatokat, hogy a tanár kinyitott egy ekkora újságot, hogy eltakarta magát, hogy nem érdekli, mit csinálunk, puskázunk, hanem jól esik. Ilyen terhes anyák jártak oda, akik a gyest töltötték, és a cég elküldte őket, hogy programozzanak, hát persze nem így kell programozni. Meg plusz jártunk mi, akik tudtunk, de nem volt papírunk. Tehát teljes kabaré volt. Szerdán bementem délre, mert az előadásokat nem bírtam elviselni egy 2 után. Mondtam a haveroknak, hogy menjünk sörözni valamit, azt mondja, hogy mert adjuk a gyakorlaton. Miért otthon nincsen géped? Cégnél nincsen géped? Hát de van, akkor húzás sörözni, nem hülyeskedett nekem. Volt egy olyan, hogy ültünk sokan a teremben, és a tanár arról magyarázott, hogy PC-n, nagygépes tanár volt, azért nincsen multitasking, akkor még nem volt, mert túl kicsi a processzor. És volt ilyen minden lépbe kanálcsávó, mindig beszólt, meg ő volt a főokos, és azért nem lehet megosztani a processzort. És akkor a nagyokos csávó beszólt, hogy persze, hogyan is lehet megoldani a processzort hosszába. És ezzel mi nevettünk, mert ez egy hülyeség, ugye nem úgy osztom a processzort, hogy elvágjuk, hanem, és a 3-an nevettünk, akik értettünk hozzá, és hátrafordult egy csaj, hogy ne zavarjuk már az eladást. Szóval így érteti akkoriban az oktatás. Ez később se javult, mert amikor én már Pesten dolgoztam a 2000-es éveknél, volt olyan, hogy Gábor Dénes. És előbb-utóbb ott Gábor Dénesen programozónak tanították ki a fiatalokat, és előbb-utóbb úgy kezdtem megjelenni az újsághirdetések, az álláshirdetések, hogy követelmény, felsőfokú programozói végzettség, kivéve Gábor Dénes. Oké. Ebből mindenki érte, hogy milyen színvonal lehetett annak, azt is általában végezték, akik már tudtak programozni, csak elett a papír. Tehát én nem igen volt. Az autodidakta módszer volt a legjobb, próbáltunk, hát egyrészt kísérletezgettünk. Én a mai fiatalokat nem is értem, hogy kapnak egy programot, és mivel nem volt róla leírás, nem tudok leírást elolvasni, meg se a reklámszöveget, szerencsére volt a menüje, és az összes menüpontot végignéztük, hogy mit csinál. Nem értettük, mindegy, egy év múlva jöttünk rá, az is mindegy, de az összes menüpontot végignéztük, hogy mit tud a program. Erről van egy olyan kis sztorim is, hogy akkor volt a raytracer nagy divatban a 90-es években, amikor még meg lehetett mondani azt, hogy egy kép melyik raytracerrel készült, mert annyira
annyira különböző volt annyira gyerekcipőben volt a technika, hogy más-más algoritmusok voltak, nem volt tökéletes egyik se, és így ránézésre mellett mondani, hogy szerintem ezt Vividdel csinálták, nem ez 3D stúdió. És akkor jött egy új program, Hamlet és Flex nevű hamaron ülnek a gép előtt, megkapták az új stuffot, ugye, hogy jön az új stuff, próbálják ki, betöltik, ott a raytracer, üres szenárió, és akkor Flex így néz ki a fejéből, hát most mit csináljak? Hát csinálj valamit. Jó, de mit? Hát baszki, rakjál egy kockát, egy fénypontot, egy nézőpontot, egy kamerát, valami. Tehát, hogyha olyan voltál, mint Flex akkor, hogy nem tudtad azt, hogy hogyan kell az ismeretembe belehasítani, akkor el voltál veszve. Ki kell próbálni, meg kell keresni, hogy hogyan írtunk borderre. Valaki, az interneten nem írtuk be, hogy hogyan kell borderre írni, mert nem volt internet. A könyvbe, amit kaptunk a géphez, azon nem volt, mert az egy basic kézikönyv volt, abban semmi nem volt benne nagyjából. Hát, hogy függelékében benne voltak a regiszterek, hogy mi az, aztán silabizált ki. Esetleg ott végig tudtam nézni, hogy mi az. Hogyha volt szakirodalom, az iszonyúra drága volt. Egyszer vettem egy könyvet, az Amigának ilyen internál könyvét. Hát az is kérlek szépen olyan, mondjuk akkor kerestem 8000 forintot, és 4000 forint volt a könyv. Tehát egy félfizetés volt egy könyv, és csak egy volt egy Autodox kivonat. Tehát egy olyan könyv, amit manapság, ha kellene, egyrészt nem kell mindig, ha meg kell, akkor rákeresel, és 2 másodpercet nézed, és azaz, és akkor ennyi. Tehát egy olyan könyvet képes voltam megvenni horror áron. Tehát tulajdonképpen a legmegbízhatóbb dolog a kísérletezés volt, illetve hát a más programoknak a szétszíncálása, megnézése. ADT mesélte, hogy Amigán van egy Blitter nevű jószág, ami azt csinálja, hogy megmondod neki, hogy honnan mennyit, és máshol és move-val és fillez és mindent csinál, meg vonalat húz, és azt valami programot nézett, hogy hogyan csinálja, hogyan működik, és azt nézte, kereste, hogy hol csinálja azt, hogy hol töli a képernyőt. És nem találta, hol töli a képernyőt, és rájött, hogy beír egy címre ezt, mert beír egy másik címre azt, és a Blitter letöli a képernyőt. Hát így megtalálta a programban a Blitter izét, és így kizárásos alapon rájött, hogy van egy ilyen csoda ebbe a gépbe, hogy beírsz egy címre egy host, és akkor arra letöli a képernyőt. És ilyenekre rá kellett jönni. Győrben volt egy jópofa szerviz, ahol jártunk úgy be. Ez egy elektronikai szerviz volt, és elég értettek a srácok. Például a Commodore 16-hoz ők csináltak nekem, rajtunk keresztül velük csináltam tárbevítőt a Commodore 16-ba. És Győrben volt egy olyan, és Pesten láttam én olyat, hogy volt egy hely, hogy bementél, és tudtál gépelni számítógépet, mit tudom én, órára, fél órára x forintért. És így mondtam ezt ebbe a szervizbe, és megtetszett az egyik ilyen valakinek ott, és mondta, hogy oké, én kimegyek, úgyis én forrazgatok egész nap, mint el vagyok, kibérletek egy ilyen helyiséget, 2 utcával arrébb, letettek C64-et, pár gépet, úgy, ahogy kellett, meg a csávónak a forrasztó vizét, meg egész nap forrasztott. Hát túl sokan nem tartott a történet, talán 3 hónapig, mert a kutya be nem jött, vagy aki az én haverom, azok meg nem fizettek annyira, a gépemben volt nekik úgyis. Ráadásul kicsit a félreeső helyen is volt. Na mindegy, de én nekem arra jó volt, hogy 3 hónapig nekem ott fix helyen volt, és én voltam ott a szaksegédelő, és nekem minden délután volt egy hely, ahol be tudtam menni, és ott volt egy hardveres csomag, akitől tudtam esetleg kérdezni, meg volt csomó gép, tudtam színes monitor, floppy, nyomtató, minden volt. Írtam is valami lemezével tartó programot ott. Tehát ez volt. Hát amúgy meg így bizonyos embereknél gyűltünk. Mondjuk ADT volt egy ilyen központi figura, mert ő a lakótelep közepén lakott, és ugye ott volt a legnagyobb a népsűrűség, és hogy nála szoktunk találkozgatni. Én az a figura voltam, hogyha mentünk fel, ahova megbeszéltünk, megyünk moziba, vagy ilyen helyekre, így civil dolgok, akkor nálam találkoztunk, mert meg belvárosban laktam. Csak hogy érdekességképpen a Ford Fairlane kalandjait azt mi moziba láttuk először. Nem tudtuk milyen film, fogalmos sem volt róla, de amikor jöttünk ki, széjjel rögtön. Emlékszem, hogy jöttünk és csapkodtuk egymást térdet, szóval nagyon izé volt. Még a fiatalok kedvével már mozi. A Star Wars az mikor jött ki? 76-ba körülbelül? Igen, azt hiszem 76-ban jött ki az első rész, és én 71-es vagyok, és azt tudja, hogy nem 5 éves koromban láttam. Amikor először behozták, én már legalább 13 éves voltam, igen, a szomszéd Csabócával mentem, a Birodalom visszavágra mentem vele. Nem, a Star Wars még nem láttam moziba, de a Birodalom visszavágott már 13 éves koromban láttam,
ami rá 3-4 évre jött ki maximum, nem van túl sokra. Tehát csak azt akarom mondani, hogy a béketáborban, a szocialista országokhoz ugyan 4-5 éves késéssel érkeztek meg a dolgok. Tehát így, ami most az van, hogy most kijön egy film, nem mentünk el azért, elfejtettem, mert beteg volt a gyerek, és nem lecsúsztunk mondjuk sétálóvárosokról, vagy nem tudom miről, azt most már nem tudom megnézni moziban, mert már DVD-n is kijött, már torrenten sincs fenn, nem az, hogy DVD-n, már mindenhol lekopott, mert olyan régi. Ugye már egy 1 éves film. Adnom meg egy 5-6 éves késés, az teljesen természetes volt. A birodalom visszavág olyan kis idék voltunk, kis lükék voltunk, hogy itt a birodalom visszavág, nézzük meg. És hogy hát jól lenne gyorsan menni. A mozi az 3 sarokra volt tőlünk, nem kell sietni, de hát úgy, hát ha elfogy egy, jó van, menjünk, akkor induljunk el. És jó érzékel indultunk el, mert az utolsó 2 évet kaptuk meg. És nézzük, a tiéd hova szól? Enyém első sor első szék. És a tiéd? Enyém is első sor első szék. Leülsz, vagy mi az? Néztük. Várja, ez bal, ez meg jobb. És egyikünk így jött ki a moziból, másik így jött ki a moziból, de megnéztük a birodalom visszavágott, akkor amikor a moziban volt. Szóval nagyon lassan jöttek be bármifajta dolog hozzánk. Érdekes módon a számítógépek azok viszont annál gyorsabban. Ezt azt talán köszönhető annak is, hogy hogyha megláttál egy ilyen számítógépet, ami a szomszédnál is volt, mondjuk a Spektrum, Peti gyereknek volt először Spektrumja, és csak ilyegeztél, meg jetpackoztál, azt meglátod, akkor neked kellett egy olyan. Ugye manapság nagyon felfutott a konzolos kultúra. A konzolokat azt nem azt mondom, hogy utáltuk, hanem hogy olyan, ezért nem is igen tudtuk, hogy vannak konzolok. Kvarcjátékot láttunk eleget, azok elutárasztva az ország, meg ilyen, hát Tominek a Pac-Man-je, Tommy's Pac-Man, az a nagyobb bacska, ilyen gépek azért voltak, meg még egyik gyereknek volt, nagyon menő volt órája, ami volt egy autóverseny, 2 gombát, az nagyon menő volt. Tehát ilyen dolgok azért voltak, de olyan, hogy konzol, amit kifejezetten játszol. Tehát az, hogy veszel egy gépet pénzért, és veszel egy cartridge-et pénzért, és bedugod, és semmi más nem tudsz vele csak játszani, az ilyen what the fuck, mire jó az? Semmi, nem, az ilyen teljesen kívül esett a látókörünkből. És most, amikor ez a konzolmánia dúl, és ide sorolhatjuk akár az androidos, meg a iPhone-os dolgokat is, mert arra se annyira könnyű fejleszteni, és inkább consumer device-ok, mint termelő device-ok. Akinek konzolja volt, abban a szerencsétlenségben volt sors, hogy konzolja volt, az nem tudta meg, hogy hány bit van egy byte-ba. Tehát ő konzolozott, játszott, ott a játék, kész, kikapcsoljuk, hagyjunk aludni. Mi nem. Mi fenn voltunk egész éjjel, és néztük, hogy a túróba lehet azt megcsinálni, hogy zenét, hogy hogyan lehet szólam, vagy megszakítást csinálni. Miért úgy, hogy lehet a romot kikapcsolni. Tehát programozni mindig egy nagyságrend, egy világgal arrébb van, mint csak játszadozni. Volt egy olyan, hogy nem is tudom, talán vásárolgattunk Bécsbe, és elmentünk Grazba. Valamilyen Grácz felé vettük az irányt, és akkor mondta az egyik gyerek, hogy neki van egy kontaktja, lakik Grác mellett, ilyen itt meg ott meg amott. Elmentünk oda, amit persze odaértünk, éjfél lett. Képzeld el, hogy 5 darab 17 éves fiatalember bezörget egy olyan osztrák polgári házba, hát nem sikerült vele úgy beszélni, hogy úgy mondja. Ilyen volt. És ami még ilyen érdekes volt, hogy ugye mi voltunk az abszolút Szoszbriged abszolút, Szoszbriged, Szoszbrigada néven nyomultunk, és tudtuk, hogy a május 12-esek azok ilyen Sopron, Csorna, ilyen környékű gyerekek voltak, akik Győrbe jártak főiskolára, ott akartunk velük össze mindig. És volt egy srác, aki nagyon jól rajzolt, Rackhoff május 12, és úgy volt, hogy ugye én akkor volt az, hogy elcseréltük a lakásunkat, és rám maradt egy kis panel, amit én lakhattam 19-20 évesen. Ott én beköltöztem a családnak a panel lakásába. Amit adottam öcsén, szóval mindegy, pár évig ott laktam benne. És akkor valaki mondta, hogy hát Racki is ide költözött Győrbe, és rajzol valami cégnek, és hogy valami szegény valami padlásszobában van, télen hideg van, nyáron meg meleg, szegény ott senyved. Mondom, én nem jöjjön hozzám, hát én most költöztem 2 szobás lakást, csak el leszünk valahogy. És nem ismertem a gyereket, csak láttam rajzait.
és ő sem ismert engem, és valahol megbeszéltünk egy találkozót, kijöttünk a csillagvizsgálóba Győrbe. A csillagvizsgáló az a vagongyár, van ez egy út egyik oldalán, a másik oldalán meg ez a ilyen bódékocsma, tehát ki lehetett ülni eléje, és ugye az volt a bizniszmodell, hogy a vagongyárba jönnek ki a dolgozók, akkor ott megállnak egy sörre. És oda kiültünk rakkal, iszogatni, én akkor a diplomunkámat ragadtam körülbelül abban az időszakban, és így mondtam neki, hát figyelj, szálljál be a rezsibe, aztán jó van, mit tudom én. Mondta, a rezsi, nem tudom, 7000. Mondta 5000. 6. Jó, 6000 forint a rezsinek talán kicsit több mindenfelét fizette, aztán ott lakott nálam 2-3 évig. Szóval fizettünk. Aztán, de tényleg előtte soha nem láttam. Hát mint szakmai tudtam, hogy frankó, de hogy emberileg milyen, azt fogalmam nem volt vele, de hát csak jó gyerek lehetett, hát aki ennek tud rajzolni, az nem lehet rossz csávó. Hogy hogyan alakultak a csapatok? Hát ugye én a Dáviddal az MCB-t úgy alapítottam, hogy ő is vett az osztályból, ő volt hát ez is mondom, egy számítástechnikai folyamatszervező osztály voltunk, és körülbelül ő volt még az a gyerek, aki 8000 forintért plusz 4 vagy C16-ot vettek, meg talán volt még 2 gyerek, szóval egy számítástechnikai osztályba, és a többieknek nem volt számítógépe. Tehát nem voltak rácuppanva, ez egy kicsit fura volt. De mindegy, Dáviddal számítógép volt, és kitaláltuk, hogy írunk. Ő tudott programozni, az apukája ilyen TS-eknek írt ilyen tehernyész programokat, az álló tréfatárgyát képezte, hogy de hát megint belőle. És akkor írtunk BZB játékokat, meg rajzolt, meg írtunk egy olyan programot, amit ennél volt az a szerviz, akihez jártunk, nem javítatni, hanem csak úgy, hát nem tudom, mi jó fejek voltak. És ők meglátták egyszer az egyik BZB programokat, amit írtunk, egy ilyen út volt, így ment így az út ilyen karakterek, és egy kis autó ment rajta, az a Dávidka kis autója. A Dávid kapott valami egy ilyen sárga Volkswagen jellegű kis műanyag autót, és így kitaláltuk, milyen jó lenne, és ez így menne az úton. Oké, megcsináltuk Basicbe, írtam hozzá a zenét, tök fasza volt a zene, minden. Hát így ilyen termékkinézete volt szinte az egésznek, és a szerviz megpróbálta ezt eladni, nem sikerült nekik, aztán, tehát így alakultak a csapatok. Akkor az Ákos, a Neus Ákos az úgy csatlakozott hozzánk, hogy mondom, a Music Helicopter nevű programon vele beírtam a címemet, és akkor jött és csengetett, és keresett egy öreg urat, és hát engem talált, és akkor de mondta, hogy ő is akkor programozik, beszélgettünk, akkor haverok lettünk. A László Balázs is még olyan swapper volt inkább a csapatunkban, őt úgy, hogy megláttuk a buszon, hogy ment a gépével, és feltük swappernek. Az Abszolútban hogyan vettük fel Petrofot, arra emlékszem, lejöttünk a csokiba, vagy valami rendezvény volt, vagy valami és a Komiga akkor már tag volt, jól emlékszem, akkor már hozzájárult sűrűbben. És valaki hozott modulokat, egy csávó, hogy mutogatta a moduljait. Hát ez egész jó. Ez is egész jó. Fel vagy véve. Aztán azért mondta, gyere itt az új tagunk. Oda azért, na mi az, felvett ezt? Meghallgattam, tényleg itt az új tagunk, ennyi. Tehát ennyire betett, hogyha valaki, és ez a mai napig is így van, hogyha látom, de még szoktam néha felvételiztetni embereket, hogyha valaki látom azt, hogy rendben van, azt nagyon gyorsan, elég gyorsan meglátom, hogy rendben van. Azt szoktam mondani, hogy valaki tud-e vagy nem, tud-e vagy nem, az nehéz ügy. Hogyha valaki nem tud, azt azon kiszulom, az mindjárt. De hogyha valaki egy olyan törölmetszett grafikai zseni, mondja rak, hogy olyan zenéket tud írni, mint a Petrov, akkor az nem kérdés. Vagy a Tomcat talán demokat tud írni, hát vagy a Rola, egy gyerek, az nem kérdés, azt azonnal felveszem csapatba, vagy ha valami projektet írok, vagy játékot, vagy munkahelyre kell ember, akkor őt azonnal felveszem. Nem kezdem el tesztelgetni külön még. Kvázi az elején ott voltunk annak, persze nem az elején az van ott, aki a Mars szondának, nem tudom, Hold szondának a programját írja, de amikor széles körülbelül kezdett válni, akkor ott voltunk az elején, és látjuk, hogy mi hova tart. Minket azzal nem lehet átvágni, hogy azt mondják, hogy ráírják, hogy ez meg mizé, és akkor mi tudjuk, hogy nem kisfiam, hagyjad békén, de akarsz hasba, mert nem kell a kampószöveg, hogy mondják Nyíregyházán a pokolyék, nyíregyházi istenerek. A másik az, hogy tényleg tudjuk, hogy hány bit van egy byte-ban, amit a maiak nem tudnak, hiányzik ez a tudás. Van egy haverom, aki totál kész a csávó, én őről nem tudom, hogyan jellemezzem, de így nincs egy normális szava, és olyan startupja van, kérlek szépen, hogy a böngészőbe letöltesz
az ő kis kódját, ami egy ilyen valamit számol. És amikor egy oldalat megnyitsz, nem banner töltesz le, hanem az ő kis kódját, a szerverről letölti azt, hogy mit kell számolni, kiszámolni, és visszaküldi. Tehát, hogyha van egy olyan látogatottság oldal, mint egy index, ami napi 1 millió van, akkor napi 1 milliószor, de nem bombázza szét a felhasználógépét, csak pár nagyon ritkán futatgat rajta, tényleg a bannerek többet fogyasztanak mindent, és egy szuper számítógépet kapsz. És ahhoz képest, hogy ezt a csávó ezt a rendszert kitalálta és megcsinálta, nem tudsz vele máshogyan beszélni, neki csak JavaScript van. Hogyha neki van egy kapcsolat két gép között, az neki vagy HTTP, vagy HTTPS, vagy WebSocket. Ő máshoz nem ért. Mert ő web felől jött, webprogramozó, hogyha neki azt mondod, hogy írjuk meg ezt C-be, vagy nem tudom mi, ő ezt nem érti. Ő neki a programozás az, hogy ami a böngészőben van, és esetleg még a szerver. És most, hogy van a szerveren Node.js, most már nem kell neki más platformot sem megtanulni, csak a JavaScript-et. Tehát ő csak ebben a webes világban él, és csak ezt ismeri. És hogyha ő mélyebb ismeretei lennének, akkor lehet, hogy jobbat tudna csinálni, vagy gyorsabban haladna, vagy ismerne problémákat. Így is megcsinálta, nincsen vele semmi gond, csak azért ez lehet, hogy eszébe se jutott volna, hogyha mélyebb ismeretei van, hogy ő neki pont ezt triggerelte be, hogy mit lehet még csinálni webben, de minden esetre szerintem nem ártana, hogyha minden programozó, ha csak lelátna, az nem kell használni, nem kell, ezt mi se írunk be. Programozunk egy kis kütyüket, Arduino, meg ilyeneket. Egyébként az Arduino az új Commodore, mert arra kell egyszerű programot írni, az van, hogy egy fix platform, nem azon múlik, hogy hány pixelt raksz, hogy milyen drága videókártyát veszel bele. Plusz még az is egy faktor az ilyen kis kütyükbe, hogy a mai gyerekeket azzal nem lehet lenyűgözni, hogy valami a kezedben van. Hogyha mi látunk volna egy olyan komputert, ami kézben van, hát behúgyoztunk meg helybe. Volt Commodore 64 Portable, egy ekkora nagy egy ekkora kis képernyő van rá, és a billentyűzetet elején veszed le, az is már, hogy Jézusom, mi ez? Ez űr kategória. Meg voltak ilyen menedzser kalkulátorok. Egy olyan menedzser kalkulátorokra izgultak rá az emberek, amin volt két sor, meg be tudta írni 100 telefonszámot, és ilyen dolgot megvettek, mert csak azért, mert kézben volt. Tehát egy mai gyereket ilyen mobil dologgal nem nyűgözöl le. Viszont ott van az Arduino, rákötsz két ledet, villog, berreg, megnyomod a gombot, becsukja. A fiammal csináltam egy ilyen installációt, hogy a hűtőajtaját, hogy nyitva tartják, akkor idő után elkezd sipolni. És ő megint a programot, én meg oda tettem alufóliába. Ugye, aki lelát az aljáig, azt tudja, hogy az alufóliából lehet hajtogatni érzékelőt, és a hűtőnek az alufólia érzékeli. Mert régen még az elektronika is hasonlóan hobbi volt, én is villamosutaztam, csak aztán az egész elektronikát elsöpörte a szoftver, mert az sokkal érdekesebb. Tehát, hogyha egy üzenetem van a fiataloknak, figyeljetek fiatalok, mondom, valamit programozatok, baszki, mert annál, tehát, vagy legalább tudjátok meg, hogy működik a számítógép. Nem értetek hozzá, nem is tudom, hogyan lehet olyan úgy élni, hogy itt van egy ilyen gyönyörű eszköz a kezedben, érted? És akkor gyönyörű billentyűzettel mindennel, és hogy fogalma sincs, hogy működik. Csak úgy használod, olyan, mint a hűtő. Egy hűtő mennyire izgalmas, semennyire. De egy ilyen, hát hogyan megy le rá a program? Mit jelent az, hogy natívba írom rá, és nem a hülye Jávába? Mi az, hogy webapplikáció? Ezeket mind illene tudni egy mai programozónak. Az volt, hogy ugye a textilben voltam menedzser voltam, ott elég keveset programoztam egyébként, ugye, meg akkor bevettünk szintéket, zenéltünk egy kicsit inkább, és úgy rájöttem, hogy eszembe jutott, hogy van-e még olyan C16, ugye ott hagytuk az Amigát is, meg mindent, és létezik-e még olyan istene. És néztem C16 demokat, újakat, hát leesett az állománokat csináltak a gyerekek, és az volt vicces, hogy ráírtam egy csávóra, hogy hello mi, hogy csináltad, hogy valami. És mint mondom, a lémereknek nem volt egy kultuszok már akkor se, és ugye úgy vehet, hogy ki ez a barom, rájövök a tök ismeretlenül, hogy csinálom, ez kicsit nehéz lesz elmagyarázni, kis hülye. És akkor, amikor legközelebb írtam rá, akkor már egy fokkal melegebben fogadott meg, utánam nézett, hogy ki vagyok, és az van, hogy amikor én abba hagytam a Commodore 10-as cenét, akkor ő még el se kezdte. Tehát most ilyen korosztályok vannak együtt. Jó, régen is volt olyan, mindig én voltam a legfiatalabb a csapatban, mert ugye én nem végeztem főiskolát, hanem erre a hülye tanfolyamra jártam, és én voltam a legfiatalabb a gyárban is. Én nagyon fiatal, menedzserként nagyon fiatal voltam. Hát volt olyan is, hogy egymagam voltam a textilgyárban, és a raktárvezető egy ilyen
56, inkább 60-as nő volt, és ugye elégedetlen volt velem, mert hát a raktárkészleti program az romokban volt, én nekem nem volt arra időm, hogy azt csináljam, volt 1000 más dolog is még, és mindig így ígérgettem neki mindent, hogy majd lesz, meg így lesz, meg úgy lesz, nem tudok semmit ígérni. És akkor kicsit olyan volt, olyan ellenséges, hogy kérdőre volt, hogy mégis mit végzett maga Ernő? Milyen iskolát? Mondom, ezt éreztem, hogy nem Ernő. Mondtam, hogy ezt ilyen, így, meg egyébként rég voltam el. És ő is érezte, hogy kicsit sok lesz, és akkor hány éves maga? Van felesége? Hogy próbálta úgy ízérni, mert csak érdeklődne barátilag, hogy mondtam neki, hogy nincs. Hozzám jön. Csak úgy nézett 10 másodpercig. Hát hülye. És onnantól tök jobb rátok lettünk. Tehát ez is az én kis sztorim, hogy nagyon fiatalon lettem úgy menedzser, hogy azt a szakmát sem tanultam. Tehát bármit, ami azt el lehet mondani, bármit, tényleg a középiskolában nagyon jó fejek voltak, az Imici is, meg az a nem tudom kiné, mindig azért maradt benne valakiné. Ő is nagyon jó fej volt, és próbálták mindent átadni, de nem igazán sikerült. Az is érdekes, hogy a másik 2 osztály könyvelői volt, könyvelőtagozat, és nem is tudtuk, hogy az lesz a menőbb. Mert belőlük cégvezetők lettek, meg kontrollerek, meg ilyenek, meg gazdasági elemzők, meg ilyesmi, meg programozók. Hát mondjuk már, akiből megmondani, nagyon kevésbé lett programozó. Ja igen, még az egy érdekes dolog, hogy aki a zenéből jött, ugye fel voltunk arra készülve, hogy nincs dokumentáció, nekünk kell kitalálni, mit csinálunk. Tehát mi nem olyanok vagyunk, mint a mai programozók, hogy odaadják nekik hogy mondják ezeket, akik ilyen architektek kitalálják, meg designerek, meg és írja egy olyan klasszt, aminek van a bemenete ez, és megszorozza 3-mal, és kilöki a segén, nesze itt van írd meg, és akkor megírja, és akkor bekomitolja, másik lekód review-ra, és boldog. Nekünk kell kitalálni a dolgokat, hogy mit csináltunk. Erről 2 aprósága. Nokia-ba, ugye hívtak játékot programozni. Hát a lónak a fülét volt az játékprogramozás, akkor jött ki az a Matrixos telefon, a Nokia 7110, az volt az első vapos telefon, az a nagyfejű, és mindenki olyat akart. Nagyon gyenge konstrukció volt, de az volt vapos, és a marketingje csillagos 5-ös lett, a kivitelezés 2-es. Mindenesetre az volt a dolgunk, hogy nekünk arra kellett játékot írni, hogy megtámogassuk, hogy vapon mit lehet játszani, és vapon. És hát a Greg hívott, a szegedi Gregov TSI hívott, hogy játszunk, vagy írunk arra micsodát, és kiadták nekünk, hogy írjunk patenteket, szoftverpatenteket, hogy amilyen egyedi, meg valami, azt így le lehet patentolni, és csináljunk, és ebből kifolyólag van 2 vagy 3 patentom, mert így össze-visszavonogatták őket. Van 2-3 patentom, ami a főnökünk mondta, aki végül is felkért minket patentot, azt mondja, kocsmában el lehet mondani, hogy milyen jó az, de egyébként semmi haszna nincsen, de hogyha patentet kell írni, akkor azt megcsináltuk, mert tudtunk mi az, hogy tehát volt bennünk annyi inspiráció, vagy nem is tudom, minek nevezem, hogy az újra való fogékonyság, nekünk mindig ez volt a dolgunk, hogy keresni kellett azért, nem kaptuk készen a feladatot, hanem meg kellett keresni. A másik, felvételiztem egy céghez, ahol eddig legjobb felvételit kaptam. Elém raktak egy laptopot, Linux volt rajta, nyitottak egy terminálblokot, mondták, hogy szövegszerkesztőt választhatok én, vagy vizuál, vagy bármi, és egy tök ismeretlen script nyelven írek egy olyan ami feltölti azért, egy tök egyszerű kis feladatot. Egy kis egyszerű feladatot, ami jó is, hogy egyszerű, mert amikor kicsit olyan szorongásra vagy, akkor nem igazán megy a gondolkodás, vagy de írt egy egyszerű kis feladatot, és azt mondani, a tök ismeretlen script nyelven meg kell írni. Rákeres az ismeretlen script nyelven interneten, rá lehet keresni, az egy oldal van, amit ők adtak dokumentációt, adtak egy oldal dokumentációt, ugyanazt találtad meg, szóval ott voltál. És ez egy nagyon jó feladat, mert tényleg egy programozó, egy programozó, hogy van valami helyzet, na lássuk, hogyan kell csinálni, hol a doksi, megcsináljuk, kikísérletezzük, tudjuk, hogy mi az, amit szabad csinálni, és amit nem szabad csinálni, tudjuk, mi az, ami future-proof lesz, tudjuk, hogy mi az a shortcut, amit le lehet vágni, tudjuk, mi az, amit nem lehet levágni, és ezt csak úgy lehet felszedni, hogyha egészen tudod, az aljáig lelátsz, egészen tudod, hogy a bitekig lelátsz, sőt az elektronikáig. Amikor ezért 3D elkezdődött, az a 3D láz. Szintén a Trabantonban mentünk valami partira, és hazafele útba ejtettük, aztán Pécsre mentünk, talán hazafele útba ejtettük a Balatont. És már fáradt voltam, álljunk meg kicsit fürödni valami, és én nem akartam fürödni, eljutottam a hátsó ülésen, és akkor jön azt, hogy vezethetnék? Persze, vezesse. Ugye én voltam 17-18 éves, meg kicsit fiatalabb, még nem is vezetett volna a kocsi. Jó, ADT beült mellé,
Vezessünk. És azt egy jó fejű gyerek, csak kicsit ilyen nehezen irányítható, ilyen, amit ő elképzel, az úgy van. És akkor hallom elő, hogy hátulról nyújtottuk az ülésen, hogy azt mondja, azt, hogy jön a fal. Most merre menjek? Mondom, tényleg igen. Mit csinálják? Azt mennyi van? Merre menjek? Azt mondja, ADT jobbra. Ez jó ötletnek tartottam a kocsi tulajdonosnak, jön a felső megyek, ez jó. Azt mondja, az merre van? Azt mondja, ADT tudta választ, X plusz. Tehát X tenger plusz irányban, hogy 3D-zett, és azt mondják, hogy merre van, azt így volt a legegyszerűbb kifejezni. Ahelyett, hogy elkezdtem volna magyarázni, hogy a kezed, meg az órás, meg ADT tudta a választ. Szóval ennyire benne voltunk így a dolgokban. Az is még jól felfedezni, tehát amikor a 3D-t felfedeztük, azt én a 3D-hez hülye vagyok matekból, még a 2D-hez is, de még az 1D-be is eltévedek néha. Tényleg 1D-ben képesek eltévedni. És azt 3D-t tanultuk, akkor mindenki matekozott, meg bejárás irány, meg ilyen hülyeségeket vettünk, és később én írtam egy vonalhúzót egyébként egyik ilyen PC-s intromba. Ez az, amit a mai fiatal nem tudnak. Amikor látnak egy rajzolóprogramot, hogy rajzolnak az egérrel, bele se gondolnak, hogy ott egyenes húzódik. Amikor az egérnek a pozíciót leveszed, ez egy pozíció, és a következő pozíció 3-8-al arrébb van. Tehát nem a szomszédban van, hanem arrébb van. És hogyha azokat a pontokat rajzolt ki, ahol az egéren mintát vettél, akkor ilyen pont rajzolsz. Ha szép lassan mész, akkor persze összefüggöd, hogyha megtekered, akkor ilyen pontok vannak. És az, hogy hogyan kell vonalat húzni, azt onnan tudom, hogy a Blitter így húz vonalat, és az a vonalhúzó algoritmus van, amiben nem kell szorzás, osztás, csak összeadás, kivonás. Van egy olyan vonalhúzó algoritmus, hogy meg kell határozni még az oktán. Ugye, amikor Blitter tanultuk, végül is fogtunk egy könyvet, és ott néztük, hogy válasz ki, hogy melyik oktánba esik a vonal. Mi van? Ugye a 8 lehetséges irány közül, amikor a hosszabb a magassága, mint a szélessége, ki kell választani. És az sem mindegy, hogy miért húzol vonalat, azért, mert vonalat akarsz húzni, vagy fillezéshez. Hogyha fillezéshez húzol, akkor egy pontot kell rakni egy sorba, hogyha vonalhúzáshoz, folyamatos vonalat, akkor pedig folyamatosan kell húzni. És én ezt tudtam, és akkor írtam egy ilyen kis rajzolóprogramot az izébe, akkor tudtam, hogy vonalat kell húzni közéje. Tehát amit a mai gyerekek ezt a problémát meg se közelítik, mert hogyha neki azt mondják, hogy egy van egy rajzolóprogram, nem is írnak rajzolóprogramot. De hogyha írnának, akkor is lenne egy framework, ami megcsinálja helyettük a gondolkodást. Az, hogy 3D, az, hogy az oldalt látsz, vagy nem, egy face-t látsz, vagy nem, azon múlik, hogy ugye itt van mondjuk az oldalán, elől, a kocka oldalán elől, és amikor hátra megy, akkor a másik oldalát látod. Pontosabban nem látod, mert ezt az oldalt nem kell látni. Ugye ezt az oldalt látni kell, ezt meg nem kell, ez belülre esik majd. De onnan lehet kitalálni. Egyszerű az egész, hogy azt mondod, hogyha balra kanyarodik, akkor látszik, ha jobbra, akkor nem. És ennek megvan a képlete, hogy az X-nél jobb az X2-nél, nagyon egyszerű képlet, de annyi a lényeg, hogy ha balra kanyarodik a két vonal, akkor igen, hogyha jobbra, akkor nem. És ezeket én nem is tudják a maiak, hanem csak azt mondják, hogy de még rátolunk egy kis, mi a legújabb, az RTX, a Real-Time Ray Tracing. Az már annyira messze van, tehát mi a Ray Trace-ről nem álmodtunk az Amigán, mert ugye, mire kiszámolt egy képet, az olyan fél óra volt. Attól függően, még a Vivid az lassabban számol, de szebben. A 3D Studio az csak Gurat shadinggel, de az jó gyorsan kidobta az 486-oson, vettem 486-os haveromat, azzal hűítettem, hogy nem mentem el a képet, mert gyorsan kiszámolja. És akkor az elmész a francba. Tényleg az egy olyan elmész a francba faktor volt, hogy a te géped olyan gyors, hogy kiszámolja fél perc alatt vagy 20 másodperc alatt a kockát, az egy olyan volt, hogy tényleg, hogy milyen nagyon gyors a gép, most meg real-time-ben számolja ugyanazt. Szóval igen. Tehát a mai gyerekek nem tudják, hogy nem az, hogy hány bit van, hanem hogy a grafika miből áll össze. Nagyon sok mindent nem tudtak gyerekek. Nézzetek utána, ott van az internet, minden megvan rajta egyébként.